Hare Krishna, everyone. Hare Krishna mindenki. Thank you, everyone, for being here today. Köszönöm, hogy itt vagytok. 2026. 2026. Of course, we're almost at the end of the second month of 2026. Most már lassan a második hónap végén vagyunk 2026-ban. We last met in October 2025. Utoljára 2025. októberében Time találkoztunk. really flies. Nagyon repül az idő. So today we are embarking on a new canto. Szóval a mai napon egy új éneket kezdünk meg. We're starting with Canto 9 in the Śrīmad-Bhāgavatam. A Śrīmad-Bhāgavatam 9. énekét kezdjük. I remember maybe last year around this time devotees were doubting whether we'd ever get through the 12 cantos. Emlékszem, tavaly ilyenkor a bakták azért kételkedtek abban, hogy valaha végigjutnánk a 12 éneken. And I don't blame the devotees for your lack of doubt in me. És nem hibáztatom a baktákat a belém fektetett hitük hiánya I miatt. was bobbing around different places. Mert ide-oda utaztam, But I'm back. de itt vagyok. Spent almost 3 months traveling around to different places. Körülbelül 3 hónapot utaztam ide meg oda, But I'm very happy to be home. és nagyon örülök, hogy itthon vagyok. East or west, home is the best. Kelet vagy nyugat, mindenhol jó, de legjobb otthon. So let us begin with prayers. Az imákkal kezdjük. Om Gyanatimirandasya Gyananjana Shalakaya Chakshurunmilitam Yena Tasmai Shri Gurave Namaha Mukam Karoti Vachalam Pangum Langayate Girim Yat Kripatamaham Bande Shri Gurun Dinataranam Jai Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhara Shivasadi Gaura Bhakta Vrinda Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Now you remember our prayers from Sanatana Goswami? Talán emlékeztek az imákra, amiket Sanatana Goswami írt a Sanatana Bhagavatamra. Goswami is there with his Madan Gopal deity, Ott van, Madan Mohan deity. ott van Sanatana Goswami a Madan Mohan murtiával. He was so absorbed in worshipping the Lord. Nagyon el volt mélyülve az Úr imádatában. Actually, this deity was formed by Vajranab, Krishna's great-grandson. Igazából ezt a murtit Vajranab, Krishna ükunokája faragta, And then was lost for a very long time. és aztán elveszett egy jó ideig. Then Advaita Acharya was serving this Madan Mohan deity. És akkor végül Advaita Acharya szolgálta ezt a Madan Mohan murtit. He then gave the worship to a Brahmana in Mathura. Aztán átadta egy maturai brahmanának az imádatát, And then the Brahmana had a dream. és a brahmanának volt egy Actually, the álma. Brahmana was very personal with this deity. Igazából ez a brahmana nagyon személyes volt ezzel a murtival. Just hearing this morning from Srila Shiva Maharaj how the Brahmana would, they would sleep, he would treat the deity like his child. És reggel hallottuk Srila Shiva Swami Maharajtól, hogy ez a brahmana a murtit úgy kezelte, mint a saját gyerekét. The deity would sleep in the same bed as his children. A murti ugyanabban az ágyban aludt, mint a brahmana gyerekei. When it was time to eat, then they would sit around the same table with the deity. Amikor evés ideje volt, akkor egy asztalhoz ültek a murtival. So a very deep bond, a relationship with the Lord. Nagyon mély kapcsolata volt az Úrral. So one day this Brahmin had a dream Akkor egy nap ennek a brahmanának volt egy álma, that the deity wanted, Madan Mohan Ji wanted to be with Sanatana Goswami under his care. hogy ez a Madan Mohan murti, ő Sanatana Goswami gondviselése akart. And so from then, Srila Sanatana Goswami was taking care of serving Madan Mohan Ji. És akkor innentől kezdve Srila Sanatana Goswami átvette Madan Mohannak a gondviselését. So the two main things in Sanatana Goswami's life, A két fő dolog Sanatana Goswami életében, worshipping Madan Mohan Madan Mohan imádata and worshipping Śrīmad-Bhāgavatam. és a Śrīmad-Bhāgavatam imádata. How do you worship Śrīmad-Bhāgavatam? Hogyan imádod a Śrīmad-Bhāgavatamot? You read Bhāgavatam. Hogy olvasod a You Bhāgavatamot. study Bhāgavatam. Tanulmányozod a You Bhāgavatamot. absorb your consciousness, delve your consciousness in Śrīmad-Bhāgavatam. Elmélyíted a tudatodat a Śrīmad-Bhāgavatamban. So, as we know, he would call in sick. És mint tudjuk, ő beteget jelentett. He was a prime minister, Ő egy magasztos pózban volt, egy miniszter volt, miniszterelnök. But he would phone in saying, I can't come today. De aztán betelefonált, hogy ma nem tudok jönni.
Of course, they weren't phones. I'm sure there was some sort of message system. Persze, hogy akkor nem telefonok voltak, gondolom valahogy üzentek. But not because he was feeling lazy. De nem azért, mert lustának. Not because he wanted to lie in and sleep all day. Nem azért, mert otthon akart feküdni egész nap. But because he wanted to absorb in Bhagavatam and discuss it with his associates. Mert el akart mélyülni a Bhagavatamban, és a társaival való beszél. So that Bhagavatam, to that Bhagavatam, Sanatana Goswami is making these beautiful prayers. És akkor ez a Bhagavatamhoz Sanatana Goswami ezeket a gyönyörű imákat mondja. So rather than call and response, we chant these prayers. Yeah, we do call and response, sorry. És akkor ilyenkor először én olvasom fel őket, aztán ti ismétlitek, és elmondjuk ezeket az imákat. Sarva Shastra-abdi Piyusha Sarva Shastra-abdi Piyusha Sarva Vedaika Satphala Sarva Vedaika Satphala Sarva Siddhanta Ratnadhya Sarva Siddhanta Ratnadhya Sarva Lokaika Drikprada Sarva Lokaika Drikprada Sarva Bhagavata Prana Sarva Bhagavata Prana Śrīmad-Bhāgavata Prabho Śrīmad-Bhāgavata Prabho Kalidvanto Ditaditya Kalidvanto Ditaditya Shri Krishna Parivartita Shri Krishna Parivartita Paramananda Pathaya Paramananda Pathaya Prema Varshyakshārayate Prema Varshyakshārayate Sarvada Sarvasevyaya Sarvada Sarvasevyaya Shri Krishnaya Namostute Shri Krishnaya Namostude Madeka Bandhu Matsangin Madeka Bandhu Matsangin Madguru Man Mahadhana Madguru Man Mahadhana Manishtarka Madbhagya Manishtaraka Madbhagya Madananda Namostute Madananda Namostute Ati Sadhu Sadhu Tadayin Asadu Sadhu Tadayin Ati Nichochata Kara Atini Chochatakara Hanamuncha Kadachinma Hanamuncha Kadachinma Premna Hritkanthayospura. Premna Hritkanthayospura. Just remind ourselves of the translation. Csak hogy emlékezzünk egy kicsit a fordításra. Mataprabhu, can you sing nice and loud Hungarian? Sing in Hungarian? Sing or repeat as you wish. Śrīmad-Bhāgavatam, ó nektár, amelyet az összes védikus szentírás óceánjából köpültek, ó a védák legkiemelkedőbb transzcendentális gyümölcse. Ó te, aki minden lelki filozófiai következtetés égkövével rendelkezel, ó te, aki spirituális látást adsz a világ minden emberének. That was almost singing, nice. Bhanumati Machi? Ó, ma is hallgatták életre örömére. Ó, Uram, te vagy a nap, amely felkelt, hogy eloszlassák a lélek sötétséget. De valójában Krisna vagy, aki visszatért közénk. Machi? Ó, Śrīmad-Bhāgavatam, tiszteletteljes fordulatomat ajánlom neked. Olvasásod által az ember transzcendentális boldogságot ér el, mert szótagjaidból a tiszta Isten szeretet esője hullik az olvasónak. Téged mindenkinek mindig szolgálnia kell, mert Krisna inkarnációja van. Machi? Ó, Śrīmad-Bhāgavatam, ó egyetlen barátom, ó egyetlen társam, ó tanítóm, ó nagy gazdagságom, ó megmentő, ó jó szerencsém, ó boldogságom, tisztelettel és fordulatomat ajánlom neked. Balarampur? Ó, Śrīmad-Bhāgavatam, ki szenté teszed a szentségteleneket, ó, a legelesettebbek felszabadítója, kérlek, soha ne hagyj el. Kérlek, nyilvánulj meg szívemben és torkomban, a Krishna iránti tiszta szeretet kíséretében. Granth Śrīmad-Bhāgavatam ki? Jai! Okay, so this week, as we said, we're beginning with Canto 9. Hogy mondtam, ezen a héten a 9. énekkel kezdünk. It's a wonderful pastime. Ez egy csodálatos kedvtelés. The pastime of Durvāsā Muni and Ambarīṣa Maharaj. Durvāsā Muni és Ambarīṣa Maharaj kedvtelés. Very, very beautiful. Gyönyörű. Very instructive. Nagyon utasító jellegű. So it's chapters 1 to 5 we'll cover today. És az elsőtől az 5. fejezetig fogunk átmenni. Next week we will begin with, or we'll cover chapters 6 to 13. A
következő héttől a 6-tól 13. fejezeteket fogjuk átvenni. So it's important to know, to understand that Canto 9 basically has two main parts. És akkor fontos, hogy tudjuk, hogy a 9. éneknek két fő része van. The first part Az első rész is really dealing with the Sun dynasty, Surya Vamsha. az a nap dinasztiával, a Szúrja Vamsával foglalkozik. And then in 2 weeks' time, because in between on the 8th of March we'll have Gorpranim festival. És akkor 2 hét múlva, mivel a következő hétvégén Gorpurnim fesztivál lesz, So the actual day for Gorpranim here in Hungary is the 3rd of March. igazából itt Magyarországon a Gorpurnimnak a hivatalos dátuma az március 3-a, But we'll celebrate on the 8th, de 8-án on ünneplünk. the Sunday, so as many devotees as possible can participate. Vasárnap, hogy olyan sok bakta tudjon részt venni, amennyien csak tudnak. But so then the week after, on the 15th, we will complete this 9th canto, Krishna willing. Szóval, hogyha Krishna is úgy szeretné, akkor az azutáni hétvégén befejezzük a 9. éneket, And we'll be dealing with the Soma Vamsha, the Moon dynasty. és akkor a Hold dinasztiával, a Soma Vamsával fogunk foglalkozni. So in the history of society, there are two main dynasties. A társadalom történetében két fő dinasztia van. The Surya Vamsa and the Soma Vamsa. A Szúrja Vamsa és a Soma Vamsa. And many great personalities appeared in this line. Sok-sok nagy személyiség jelent meg ezekben a vonalakban. So we'll be hearing about some of them. És akkor némelyekről hallunk. The Bhagavatam describes some. Bhāgavatam csak néhányat ír le. Quite a few actually. Elég sokat, It goes into a little more detail into some of these great és personalities. akkor ezek közül, nagy személyek közül párról beszél részletesebben is. But actually, if you imagine, all of these personalities are amazing, great kings. De hogyha csak elképzeled, hogy mindez a személy mind nagyszerű király, Who in their times were very famous, very influential, and often very devotional. akik az idejükben nagyon híresek voltak, nagy hatást gyakoroltak a világra, és nagyon odaadóak is voltak. And this is why we hear that in the heavenly planets, the Bhagavatam is much bigger, million verses almost. És akkor ezért halljuk azt, hogy a mennyei bolygókon a Bhāgavatam az sokkal több, körülbelül 1 millió vers. And in Brahmaloka, Bhagavatam is 1 billion verses. És a Brahma Lokán pedig 1 milliárd vers. What do they talk about? Miről beszélnek? Just more detail about Krishna, his incarnations, and his great devotees. Több részlet Krishnáról, az inkarnációról és a nagyszerű baktáiról. But we struggle with the 18,000 verses of our Bhagavatam. De mi azért a 18 000 versével mi is megküzdünk a mi Bhāgavatamunknak. We have enough, Van elegünk. yeah? Enough to absorb and delve into. Elég, hogy elmélyüljünk benne. But basically what this is all, the culmination of all of this 9th canto is a prelude for the 10th canto. És igazából a 9. éneknek az egésznek a teteje az, hogy felvezet bennünket a 10. énekre. Because at the very end, the jewel in the crown of the Soma Vamsha is Sri Krishna. Mert a legvégén a koronának az égköve, a Soma Vamsa koronájának az égköve Sri Krishna. Yeah, so it's really, we're almost there. Már majdnem ott vagyunk. Cantos 1 to 9 is a preparation for Canto 10. Az elsőtől a 9. énekig, a 10. énekre készülünk fel. And whether we know it or not, whether we realize it or not, it's preparing our consciousness, preparing our heart to really be able to approach and understand Krishna, the Supreme Personality of Godhead. És hogyha tudjuk vagy nem, a szívünket, a tudatunkat készíti fel a Bhāgavatam arra, hogy meg tudjuk érteni Krishnát, az Istenség legfelsőbb személyiségét. So, let us remind you of these, the 12 cantos of the Bhagavatam. És akkor itt egy emlékeztető a Bhāgavatam 12 énekéről. You may remember a long time ago in the second canto, we discussed a verse which really summarizes the 10 main themes of the Bhagavatam. Lehet, hogy emlékeztek, régen a Bhāgavatam második énekével beszéltünk egy versről, ami összesíti a Bhāgavatam 10 fő témáját. This verse is 2.10.1 for those who are taking notes. Ez a 2.10.1-es vers. Yeah, atra sarga visargascha sthanam poshnamutaya manvantareshanu katha nirodho muktir ashrayaha. So basically it describes the 10 themes.
A 10 fő témáját írja le a Bhagavatamnak. So, sarga is elemental creation. Az elemi teremtés, So we see this canto 3 is called sarga. ez a harmadik éneket szargának hívják. Visarga is the secondary creation, Brahma's creation. Ez a másodlagos teremtés, Brahma teremtése. Then there's sthanam, maintenance. Fenntartás, Yeah. Poshanam, protection. védelem, Canto 6. ez a hatodik ének. Utaya, uti means creative impetus. A teremtő indíték. Then Manvantara, we heard all about the Manus. Hallottunk a manukról, a manuk váltakozásáról. You may remember in the previous sessions back in September, October, we were discussing a lot about the various Manus. Talán emlékezhettek, hogy a korábbi üléseinken, szeptemberben, októberben a manukról beszéltünk. How many Manus? Hány manu van? Someone? 14 Manus. Yeah? And then today, Ishanu Katha, the Lord's incarnations. Az Úr inkarnációi, ez lesz a mai téma. Yeah, so this is Canto 9. Ez a 9. ének. And then Nirodha, Muktir, Ashrayaha. So this is Canto 10. Ez a 10. Ashrayaha, the supreme shelter, Sumam Bonam, Sri Krishna. A 10. ének, a Sumum Bonum, a legfelsőbb menedék. Yeah. And then Mukti, Canto 11, liberation. Felszabadulás, a 11. ének. And then Canto 12, Nirodha, annihilation. És a 12. a megsemmisülés. Yeah. So this is, you can see Canto 9, we're getting there. Láthatjátok, hogy közelgünk, 9. ének. So we will hear about, of course, it's interesting because the Lord's incarnations throughout all of the cantos, we hear about the incarnations of the Lord. És ez természetesen érdekes, mert az összes énekben hallunk az Úr inkarnációiról. But why is it that Canto 9 is described with Ishanu Katha? De miért van az, hogy a 9. éneket írják le ezzel a szóval? It's because the Acharyas explain that actually all of the themes are there in every canto. Igazából az ácsárják beszélik, hogy mondják, hogy minden egyes énekben jelen van minden 10 téma. But Canto 9 is primarily about the Lord's incarnations. A 9 ének az főleg az Úr inkarnációról szól. Yeah. So primarily, first of all, we'll be hearing about a great devotee of the Lord, Ambarīṣa Maharaj. Először is az Úr egy nagy baktájáról fogunk hallani, Ambarīṣa Maharajról. Then we'll be hearing about primarily, if we think about the Surya Vamsha, the Sun dynasty, what do we think of? Who do we think of? És utána pedig a napdinasztiáról fogunk beszélni. Kire gondolunk a napdinasztiában? Sri Ram, Jai Sri Ram. Jai Sri Ram. And then, if we think about the Soma Vamsha, És aztán, hogyha a Soma Vamsáról beszélünk, then akkor of course it's pointing towards Krishna. Krishnára mutat. Yeah? So, and there's others also who will speak about. És akkor vannak mások is, akikről ma beszélünk. So, this is a summary of the entire Bhagavatam in the 10 main themes. Ez egy összesítés az egész Bhagavatamnak 10 fő témában. Okay, who remembers? So we said that this is Canto 3. Sarga is Canto 3. Ki emlékszik? Szarga az a harmadik ének. Then what's Cantos 1 and 2? Akkor mi az első két ének? That's not covered here. Az itt nincs lefedve. Does anyone remember? What is Canto 1? Valaki emlékszik, hogy mi az első ének? I know we have the qualification. We have long gaps and therefore it's easy to forget, but we have to learn. Meg kell ezt tanulnunk. So Cantos 1 or 2 are basically a prelude for the Bhagavatam. Az első két ének egy bevezetése a Bhagavatamnak. So Canto 1 is all about understanding the qualification to hear Bhagavatam. Az első ének az arról szól, hogy mi a képesítés, hogy halljuk a Bhagavatamot. Urgency. A sürgősség. Parikshit Maharaj has an urgent need to hear about Krishna. Parikshit Maharajnak egy sürgős szüksége van arra, hogy hallja. So that is Canto 1. That is És ez az Canto 1. első ének. And Canto 2 is all about the sadhana. Okay, what do I do? És a második ének meg a szádanáról szól, mit kell, hogy csináljak.
How do I actually practice devotional life day to day? Hogyan gyakorlom valójában az odaadó életet napról napra? Okay, moving on. So, Canto 9 today, Ishanukata. A 9. ének. Ishanukata. Isánukata. Yeah, so means all about the Lord's incarnations. Ez azt jelenti, hogy az Úr inkarnációi. We often hear, okay, so the Lord comes, yada yada hi dharmasya glanir bhavati bharata, he appears in order to make things good. És halljuk, hogy az Úr azért jelenik meg, hogy jóvá tegyen minden. In order to solve the problems. Megoldja a problémákat. But the Acharyas explain that actually anyone can do that. The Lord doesn't have to come himself. Az ácsárják mondják, hogy igazából ez bárki megteheti, nem kell az Úrnak ezért személyesen eljönni. The Lord primarily comes in order to entice the living entities back to him. Az Úr főként azért jön, hogy visszahúzza magához az élőlényeket. To attract the minds of the living entities. Hogy magához vonzza az elméjüket. Why does he need to come himself? Miért kell, hogy eljöjjön személyesen? Aren't the shastras enough? The teachings are not enough? Nem elég a tanítás a sásztra? Aren't his devotees enough? Nem elegek a baktái? Often not. Van, hogy nem. The Gyakran fact is that most of us are unwilling to go back to Godhead. A tény, hogy a legtöbben nem vagyunk hajlandóak visszamenni az We Úrhoz. don't really want it. Nem akarjuk, úgy valójában akarjuk. It's a cliché. Yeah, go back home, back to Godhead. Egy közhely, igen, visszamenni Istenhez. And yeah, I want to go back to Godhead. Igen, vissza akarok menni Istenhez. Easy to say, Könnyű mondani. but are we really ready to do what it takes to go back to Godhead? De valójában hajlandóak vagyunk megtenni azt, amit ez megigényel? The fact is that Krishna really wants it. A tény, hogy Krishna nagyon akarja. Krishna is so desirous that we go back to him. Krishna annyira tele van vággyal, hogy visszamegyünk hozzá. And therefore he appears in all of these wonderful ingenious forms in order to attract our minds and hearts. És akkor csak ezért megjelenik ezekkel a zseniális, sokfajta formájával, hogy árabolja az elménket. Because for most of us, our inclination, manda sumanda mateo, manda bhagya yupadrita. Bhagavatam itself explains that most conditioned souls in this world are not really so inclined. Igazából nekünk valójában, ahogy a Bhāgavatam mondja, hogy ebben az anyagi világban a lelkek úgy nem annyira hajlamosak maguknak. So we've accepted the identity of being a devotee, of being a Vaishnava. Mi már elfogadtuk ezt az identitást, hogy bakták vagyunk, vaisnavák vagyunk. Most of us have accepted the cloth that goes with it. Sokan elfogadtuk az ezzel járó ruházatot, Tilak, tilakot. all of these external things, fine. Mindezeket a külsőleges dolgokat, ez rendben van. That's the easy part. Ez a könnyű része. But if we're honest, De hogyha őszinték vagyunk, if we really look at our lives, hogyha tényleg megnézzük az életünket, then how much am I really desirous? akkor mennyire vagyok tele vággyal. I have to go home. Haza kell mennem. There's no other choice. Nincs más választás. That's the only real option. Ez az egyetlen egy választás. So there may be so many other things that I have to achieve in this world. És akkor lehet még olyan sok dolog, amit el kell érnem ebbe a világba. But above and beyond everything else, De mindezek fölött my number one priority, az első prioritásom, the top concern in my life, az első számú dolgom, the most urgent, pressing matter a legsürgősebb és a legnyomósabb ügy, is that I have to go back to Godhead hogy vissza kell menjek Istenhez in this life. ebben az életben. So how many of us can genuinely say that that's the case in our hearts and És minds? akkor hányan tudják közülünk ezt őszintén mondani, hogy ez a helyzet a szívünkben? Something to reflect on. Erre érdemes reflektálni. And then if we can say that, És hogyha ezt mondhatjuk, then how many of us are walking that talk? és akkor hányan vállaljuk ezt fel, hogy hányan képviseljük ezt How viselkedésben? much do we, because often we may know a lot, but how much of it are we actually practicing day to day? Mert sokat tudunk, de kik azok, akik valójában ezt gyakorolják nap, mint nap? So you may look me in the eye and say, yeah, I want to go back. I really do. Szembenézhettek, és mondhatjátok azt nekem, hogy igen, én vissza akarok menni, tényleg nagyon szeretném. But does day-to-day life reflect that? De reflektálja ezt a napról napra az életed? So this is where my
This was meant to come in. I was meant to write on here, but I don't have it, so I won't. És ennek itt kellett volna bejönnie, itt így írtam volna a táblára, de nem tudok. So you have to take notes if you want. Ezért jegyzetelnetek kell, ha szeretnétek. So in the Chaitanya Charitamrita, it has a Paribhasa Sutra. Chaitanya Charitamritának van egy Paribhasa szutrája. It's the 4th verse of the Chaitanya Ez Charitamrita. a 4. verse a Chaitanya Charitamritának. It says, Anarpita charim chirat karuna batirna kalo samarpaitum anutujvala rasam sabhakti shriyam haripurata sundara dyuti kadamba sandipitaha sada hriday khandare spurtu va sachinandana. It's a beautiful verse describing the great magnanimity of Sri Chaitanya Mahaprabhu. Ez egy gyönyörű vers, ami a hatalmas nagy lelkűségét írja le Sri Because Chaitanya that Mahaprabhunak. Sri Chaitanya Mahaprabhu, who's such an amazing, great personality, Mert ez a Sri Chaitanya Mahaprabhu, aki egy olyan nagy személy, he's come in order to give the living entities, the conditioned souls of Kali Yuga, that thing which has not been given for a very, very long time. ő eljött azért, hogy a Kali Yuga feltételekhez kötött lelkeinek odaadja azt, amit nagyon-nagyon régóta nem adott senki. And that is the Unnatujvala Rasa, the resplendent, shining, golden rasa, Madhurya Rasa. Ez az Unnatujvala rasa, ez a ragyogó arany rasa, Madhurya rasa. Jiva Goswami comments on this verse. Jiva Goswami magyarázza ezt a verset, And he says, why it is that we don't receive that great mercy? és azt mondja, hogy mi az, ami miatt nem kapjuk meg ezt a hatalmas What kegyet. is often blocking us from receiving that mercy? Mi az, ami útjában áll annak, hogy megkapjuk ezt a kegyet. And it's actually very humbling when we reflect on it. És ez egy ilyen nagyon szerényítő dolog, hogy erre reflektálunk. Alázatos lesz. He says it's because we have kapat in our hearts. Kapat. Say the word. Azért, mert hogy kappat van a szívünkben. Does anyone know what it's a Sanskrit word? Ez egy szanszkrit szó, tudja valaki? What is kapat? Valaki tudja, hogy mi ez a kappat? Yes. Duplicity. Ez a kettősség, Yeah. Or kétszínűség. or cheating mentality. Vagy a csalásra való hajlam. We profess one thing, but we actually have in our hearts something slightly different. Hogy mondunk valamit, képviselünk valamit, és a szívünkben valami más van. Another word that we use is hypocrisy. Erre még az álszentség szó. So he says there's 3 types of kapat. Azt mondja, hogy 3 fajta kappat van. Yeah. Number 1, the first type of kapat is dhan kapat. Az első, a dankapat, Dhan means wealth. vagyon. Vajon. Yeah. So, what is dhan kapat? Akkor mi a dankapat? I have wealth. Nekem van vagyonom. I have resources. Nekem vannak erőforrásaim. And they've all been given by who? És ezt mind kiadta nekem? By Krishna. Krishna. But I don't want to give that to Krishna. De nem akarok visszaadni Krishnának. I don't want to give those resources to Krishna. Nem akarom ezeket Krishnának visszaadni. So I have possessions, wealth, I have facilities, I have fortune. Szóval vannak nekem birtoktárgyaim, vagyonom, van szerencsém, jó módon. But I'm not ready to give it to Krishna. De nem állok készen arra, nem vagyok hajlandó, hogy visszaadjam Krishnának. So there's various words for it. Vannak erre különböző szavak. Tight-fisted is one word. No, anyway, it's okay. Fukar. Anyway, many different terms, but at the end of the day, Krishna doesn't look at what we're giving, he's looking at what we're keeping behind. A nap végén Krishna nem azt nézi, hogy mit adunk, hanem hogy mit tartunk a hátunk mögött. So, you know, for example, if a beggar has I don't know, 1,000 forints, És hogyha van egy koldus, és van 1000 forintja, and he gives 500 to the Sankirtan devotee, és odaad 500-at a szankirtanos baktának, that's worth a lot. az sokat ér. Yeah? But if a billionaire gives that same 500 forint note to the Sankirtan devotee, Hogyha jön egy milliárdos, és egy 500-ast ad a szankirtanos baktának, what is the 500 forints for him? akkor ez mit ér neki? So the point is, Krishna's looking, it's natural. What are you keeping behind? A lényeg, hogy Krishna azt nézi, hogy mit tartasz magad mögött. Yeah? So Krishna's giving us so much.
Krishna olyan sok mindent ad nekünk. Krishna is giving us everything. Krishna mindent nekünk ad. All the way up to the shirt on our back. Egészen a pólónkig. Yeah. But if we don't want to give it to Krishna, Hogyha nem akarjuk Krishnának adni, then this is called dhan kapat. ezt úgy hívják, hogy dankapat. This is Jiva Goswami. Ez Jiva Goswami mondja. And therefore, this is blocking us from getting the mercy. És ezért ez az útjában lennek, hogy megkapjuk a kegyet. Because Krishna is looking for surrender. Mert Krishna a meghódolást keresi. Ye thamam pripadyante tam sathaiva bhajamiham. Krishna reciprocates with us according to our surrender. Krishna annak mértékében tud velünk viszonozni, amilyen mértékben meghódolunk. Okay, so you may not be a dhan kapati, so someone who's, attached to their wealth. Lehet, hogy nem vagy olyas valaki, aki a vagyonához ragaszkodik, But then he says, maybe you're a bala kapati. akkor mondja, hogy lehet, hogy egy balakapati vagy. Bala means strength Bala az erőt jelent, or ability, vagy képességet, energy, vitality. életerőt. Yeah. But maybe we tend to be lazy in our activities of devotion. De talán lusták vagyunk az odaadó We're tevékenységünkben. not giving everything that we can. Nem adunk bele mindent. We're holding back. Visszatartunk valamit. We want to protect ourselves. Szeretnénk magunkat megvédeni. We don't want to put 100% effort into whatever we do. Nem akarunk 100%-ot beleadni bármit is az, amit csinálunk. Often what I say to devotees is, especially if they've worked before, Gyakran mondom baktáknak, főleg, hogyha már dolgoztak előtte, then often when devotees join the temple, then suddenly their work ethic goes out of the window. gyakran, amikor a bakták csatlakoznak a templomhoz, akkor ez a munkamoráljuk, ez így kikerül, eltűnik. And I remind them, hey, hold on, when you were working Csak and the money goes into your pocket, then you're ready to work hard. Akkor emlékeztettem őket, hogy amikor dolgoztál, és a pénz a te zsebedben landolt, akkor keményen dolgoztál. And suddenly now it's for Krishna, És most Krishnáért van, and the work ethic, the energy, the desire goes down. és a munkamorál, az energia, a vágy, ez mind leapad. It should go up De hát nőnie kéne, because this is for Krishna. mert ez Krishnáért van. We should be giving everything to Krishna. Mindent Krishnának kéne All adni. of our energies, our life affairs should be dedicated in Krishna's service. Minden energiánk, az életlevegőnk Krishna szolgálatának kéne Because he's given szentelnünk. everything. Mert ő ad nekünk mindent. Just look at the people who don't have health, Csak strength, vitality, nézzétek meg az embereket, akiknek nincsen egészségük, erejük, életerejük, arms, legs. kezük, lábuk. We take so many things for granted. Nagyon sok dolgot készpénzre veszünk. We've got everything, we need to give it to Krishna, of course, with balance. Olyan sok dolgunk van, mindent Krishnának kell adnunk, de természetesen egyensúllyal. But Jiva Goswami 500 odd years ago is talking about bala kapata. Jiva Goswami 500 évvel ezelőtt a balakapatról beszél. So there's no space for apathy, disinterest. Nincsen helye a közömbösségnek. Okay, so we may not be a dhanakapati, Lehet, hogy nem vagyunk danakapatik, we may not be a balakapati, vagy balakapatik, but then Jiva Goswami says that you may be a premakapati. akkor Jiva Goswami azt mondja, hogy egy prémakapati. Prema. Prémakapati vagy. So you may be you may be giving to Krishna, Lehet, hogy adsz Krishnának, you may be giving all of your energies to Krishna, lehet, hogy az minden energiádat Krishnának adod, but are you giving your heart to Krishna? de odaadod a szívedet Krishnának? Are you giving your love to Krishna? Odaadod a szeretedet Krishnának? Whatever you're doing for Krishna, are you really doing it for His pleasure? Bármit is csinálsz Krishnáért, azt valójában az ő örömére végzed. With attention, with affection, with consciousness. Figyelemmel, tudatossággal, törődéssel. Maybe you're just going through the motions. Lehet, hogy csak ilyen mechanikusan végezzük. Yeah. And it becomes a mechanical devotional service. És akkor ilyen mechanikus odaadó szolgálat lesz. Something's better than nothing for sure. Valami jobb, mint a semmi, az biztos. But Krishna doesn't want just something. De Krishna nem csak valamit akar. Ultimately, Krishna wants everything. Ő végső soron mindent akar. Often what I see is that devotees start to worry about themselves. Gyakran azt látom, hogy bakták elkezdenek magukkal foglalkozni. The ego is crying out, but what about me? És akkor az ego így kiált, hogy de mi van velem? Mi Who's lesz going to take velem? care of me? Ki fog velem foglalkozni?
But at the end of the day, Krishna takes care of us. De a nap végén Krishna. That's trust. Ez a bizalom. That's faith. Ez a hit. That's surrender. Ez a meghódolás. And devotees often find, they experience that when they let go and just give to Krishna, És a bakták gyakran megtapasztalják, hogy amikor meghódolnak és csak adnak Krishnának, then there's so much more blissful than otherwise. akkor annyival boldogabbak, mint másképp. Because Krishna can take care of us much better than we can. Mert Krishna sokkal jobban tud gondoskodni rólunk, mint mi magunk. I can't help but give book distribution examples, please forgive me. Kérlek, nézzétek el nekem, hogy nem tudok nem könyvosztós példákat If you hozni. can't relate to it, you have to forgive me. Hogyha nem tudtok ezt kapcsolódni, akkor kérlek, nézzétek el nekem. But to try it. De próbáljátok azért meg. So many times, so what we used to do here in Budapest Temple was that on one Saturday of the month we choose one Saturday and it would be a big day. Minden hónapban egy szombatot kiválasztottunk, ami egy nagy nap lesz. So we'd leave at 8:39 in the morning and come back at 9 p.m. És kimentünk 8:30-kor, vagy 9-kor reggel is, este 9-kor jöttünk vissza. Yeah, and devotees dreaded that day. És rettegtek ettől a naptól. In the mind they were dreading the day. És rettegtek ettől a naptól. But then that one Saturday of the month, in the evening, when everyone would come home, De azon az egy szombaton este, amikor mindenki hazajött, everyone's counting their Lakshmi, mindenki számolja Lakshmiját, but they take ages doing it de akkor így olyan sokáig tartott. because they're just so excited and they're telling each other their stories. Mert annyira izgatottak, és csak a történeteket mesélték. And they're just saying, oh, you know, this happened and I met this person and I met that person. Hogy tudod, ezzel a személlyel találkoztam, azzal a személlyel találkoztam. And then we'd have a feast at 9:30. És akkor van egy lakomány 9:30-kor. And everyone was so enthusiastic and so enlivened. És mindenki annyira életteli volt. It was the most energetic day of the month. Egész hónapnak a legélettelibb napja volt. Devotees were most blissful at 9:30 in the evening after having spent 10-11 hours on the streets. A bakták akkor voltak a legboldogabbak 9:30-kor este, amikor 10-11 órát töltöttek az utcán. The question is, where does that come from? A kérdés, hogy ez honnan jön? Where does that energy and that bliss come from? Honnan jön ez az energia és ez az öröm? It's because a devotee open-heartedly surrenders to Krishna. Azért, mert egy bakta nyílt szívvel meghódol Krishna előtt. Open-hearted is important. A nyitott szív az fontos. If we do it begrudgingly, Hogyha ilyen átkozódozva, vonakodva csináljuk, we'll get some reciprocation, akkor kapunk valami viszonzást, but nowhere near as much as if we do it with faith, with an open heart. de közel sem annyit, mint hogyha hittel és egy nyitott szívvel csinálnánk. For that devotee who just opens their heart and says, Krishna, I'm yours, I'm ready to do anything for you. Annak a baktának, hogy kitárja a szívét, és azt mondja, Krishna, tiéd vagyok, és bármit megteszek érted. And as much as they can, according to their level, they say, Krishna, this is for you. És amennyire csak tudják, a saját szintjükhöz mérten azt mondják, hogy Krishna, ezt neked teszem. Then that really touches Krishna's heart. Ez megérinti Krishna szívét. And then Krishna reciprocates unlimitedly. Akkor Krishna így megszámlálhatatlanul Krishna's viszonos. looking for an excuse to reciprocate. Krishna, ő csak keresi az okot, hogy viszonyulhasson He's velünk. just slightly bound by these laws that he set in place. Csak így valamennyire megkötik ezek a törvények, amiket már így lapra vetett. So he says, Sarva dharman prityaja. Azt mondja, hogy hódolj meg előttem teljesen. Okay, give it all up and just surrender to me. Adj fel mindent, és csak hódolj meg előttem. And then he says, Yayatam, to the degree to which you surrender to me, then I'll reciprocate. But you have to surrender first. És azt mondja, hogy amilyen mértékben meghódolsz előttem, addig tudok viszonyulni veled, de neked kell először meghódolnod. These are only there to protect Krishna, Ezek igazából csak azért vannak ott, hogy védjék Krishnát, so that we don't mess around with him. hogy ne csapjuk be. We have to surrender first. Nekünk kell meghódolni először. But just a little bit of surrender, De csak egy kis meghódolás, a little bit of open-heartedness, egy kicsi nyílt szív, and Krishna gives and gives and és gives. Krishna ad.
And those devotees who have experienced that surrender, and it's not only in book distribution that it's possible in any arena. Azok a bakták, akik megtapasztalták ezt a meghódolást, ez nem csak könyvosztáson lehetséges bármilyen szolgálatban. But in my experience, and I've tried many different services, De az én tapasztalatom szerint, és sok szolgálatot kipróbáltam book már, distribution kind of forces it a little bit. a könyvosztás az kicsit így kicsikarja belőlünk. Krishna gives so much. Krishna olyan sokat ad, And we have to experience that. és ezt meg kell tapasztalnunk. That's the way to experience Krishna consciousness. Így tudjuk megtapasztalni a Krishna tudatot. And this is why Srila Prabhupada set up a society in the way that he did. És ezért Srila Prabhupád így állította fel ezt a társadalmat, a For the közösséget. material consciousness, an individual will think, my God, this is torture. Egy anyagi tudattal az egyén azt gondolja, hogy Istenem, ez kínzás. And this is why we have to spiritualize our consciousness. We have to train our consciousness to understand what is going on here. És ezért kell lelkívé tenni a tudatunkat. Meg kell értenünk, hogy miért csinálom ezt, mi történik most. This is a pure devotee who's come from the spiritual world, sent by Krishna in order to inject Krishna consciousness into this world. Ez egy tiszta bakta, aki a lelki világból jött el, Krishna által küldve, azért, hogy az anyagi világba Krishna tudatot injektálja. And to drag people back as soon as possible. És azért, hogy amennyire gyorsan csak lehet, visszahúzzon bennünket magával. And therefore that requires a bit of pain. És ez egy kis fájdalmat igényel. Pain only because we are so attached to this place. Fájdalmat csak azért, mert annyira ragaszkodunk ez a helyhez. If we're not attached, then there's no pain. Ha nem ragaszkodunk, akkor nincs fájdalom. There's pain to the degree to which we want the temporary material comforts that this material world has to offer. Fájdalom csak addig van, amíg akarjuk azt az ideiglenes élvezetet, amit ez az anyagi világ ajánl nekünk. If we're not attached, then it's pure bliss. Hogyha nem ragaszkodsz, akkor örömteli. If we are attached, Ha ragaszkodunk, then the degree to which we're attached, to that degree we'll receive some pain. akkor amilyen mértékben ragaszkodunk, olyan mértékben fogunk fájdalmat is But you know what érezni. they say, no pain, no gain. De azt mondják, hogy nincs fájdalom, nincs nyereség. But for anyone who's done it, they'll tell you it's worth it. Bárki, aki csinálta, azt mondaná, hogy megéri. There's nothing better. Nincs semmi jobb. So, Jiva Goswami says the third type of kapat, the third type of cheating is prem kapat. We don't give our hearts. Jiva Goswami mondja, hogy a harmadik fajta kapat, vagy ilyen csalás, az a préma kapat, nem adjuk oda a szívünket. And in that way, we cheat Krishna. És így becsapjuk Krishnát. But most of all, we cheat ourselves. De elsősorban magunkat csapjuk be. So, who can say that they're not a kapati? Ki mondhatja azt, hogy nem egy kapati magáról? Yeah. So someone who doesn't have any kapat, any cheating in their hearts. Az, akinek nincsen semmi kapat, vagy ilyen csalásra való hajlam a szívében. Right? So we can't deny that. Okay, me too. We're all kapatis. Nem tagadhatjuk meg. Én is, mindannyian kapatik vagyunk. So sometimes we say, why is Krishna consciousness so difficult? És akkor azt mondjuk néha, hogy miért olyan nehéz a Krishna tudat? Why am I not advancing? Miért nem fejlődök? Why is Krishna not giving me the mercy? Miért nem adja Krishna a kegyét? Maybe we have to analyze our lives. Tehát kicsit analizálnunk kell az életünket. The fact is that we're not accepting the mercy. A tény, hogy nem fogadjuk el a kegyet. We're not accepting the mercy because we are kapatis. Mert kapatik vagyunk. Okay, so today we'll be talking about Durvāsā Muni, Ambarīṣa Maharaj. Ma Durvāsā Muniról és Ambarīṣa Maharajról Next fogunk week, beszélni. Sun Dynasty. Utána a Nap dinasztiáról. And 2 weeks thereafter, it'll be the Moon Dynasty. És utána a Hold dinasztiáról. So this story of Durvāsā Muni and Ambarīṣa Maharaj, I think many devotees in Hungary are familiar with this. Szerintem sok magyar bakta képben van Durvāsā Muni és Ambarīṣa Maharaj történetével. It's chapters 1 to 5 of this 9th canto. Ez a 9-ének első 5 fejezete. In one sense, Durvāsā Muni and Ambarīṣa Maharaj, they're opposite characters, and we'll be seeing why. Egy bizonyos szemszögből Durvāsā Muni és Ambarīṣa Maharaj olyan ellenkező jellemű karakterek. Externally speaking, Durvāsā Muni, he's a tyagi, he's a renunciate. Külsőlegesen Durvāsā Muni egy tyági, egy ilyen lemondott személy. He's a brahmana, he's a sage. Egy brahmana, egy bölcs.
great learning, great austerity. Nagyon tanult személy és nagyon lemondott. Paradoxically, Ambarīṣa Maharaj, he's a man of the world. És ellenkezőleg Ambarīṣa Maharaj, ő úgymond egy világi ember. He has wives, many, he has children, he has a kingdom. Van családja, gyermekei, van egy királysága. He's ruling over huge tracts of land over the whole world. Ő az egész világon uralkodik. And has so many prajas, so many citizens. És rengeteg lakosa van. So they seem poles apart. Szóval mérföldekre távol állnak egymástól. One you'd assume is very advanced and the other not so advanced if we look at things És externally. hogyha külsődlegesen tekintünk rá, akkor az egyik nagyon fejlettnek tűnik, a másik meg egyáltalán nem. But what we see and when we delve into this story is not even how renounced a person is externally. De amikor belemélyünk a történetbe, azt látjuk, hogy nem is csak az, hogy mennyire lemondott egy személy. The truly wealthy person is he who has spiritual wealth. A valódi vagyonos ember az, akinek lelki vagyona van. Whose character, whose mood, whose attitude is so resplendent, is so shining that they purchase even the Lord. Akinek a karaktere, a jelleme, a hangulata, a hozzáállás az annyira ragyogó, hogy csak ezzel megvásárolják az Urat. So I really want to focus in today on this story of Ambarīṣa Maharaj and Durvāsā Muni. Ma nagyon szeretném hangsúlyozni ezt a történetet Ambarīṣa Maharajtól és a Durvāsā We hear Munitól. this story in the 4th chapter. Ezt a 4. fejezetben halljuk. In chapters 1 to 3 we hear about Vaivasvata Manu and his descendants. Szóval az első 3 fejezetben Vaivasvata Manuról hallunk és a leszármazottairól. Does anyone remember which Manu is Vaivasvata Manu? Emlékszik valaki, hogy melyik Manu Vaivasvata Which Manu? number of the 14? Vagy a 14 közül melyik? Yeah. Huh? Negyedik? Hetedik again. 7th. Correct. So he's a 7th Manu. Szóval a 7. Manu. And we will speak a little bit about his descendants. És akkor beszélni fogunk a leszármazottjairól. And that naturally leads us on to Ambarīṣa Maharaj. És akkor így természetesen eljutunk Ambarīṣa We'll be Maharajhoz. hearing about Durvāsā Muni's offense Amikor Durvāsā Muni sértéséről and the hallunk, incredible forgiveness of Ambarīṣa Maharaj towards Durvāsā Muni. és a csodálatos megbocsátó megbocsátásáról Ambarīṣa Maharajnak Durvāsā Muni felé. And that forgiveness is really the get out of jail card for Durvāsā Muni. És ez a megbocsátás, ez lesz az elbocsátó levele a börtönből Durvāsā Muninak. Okay, so you may remember at the end of the 8th canto we discussed Vamanadev. Lehet, hogy emlékeztek, a 8. ének végén Vámanadévről beszélt. Vamanadev was one of the key incarnations in the period of this 7th Manu, Vaivasvata Manu. Vámanadév az egyik fő inkarnáció volt Vaivasvata Manunak az idejében. So as we begin this 9th canto, we continue with Vaivasvata Manu. És ahogy elkezdjük ezt a 9. éneket, akkor Vaivasvata Manunál kezdjünk. So along with his wife, Shraddha, És akkor feleségével, Shraddhával they have one daughter and 10 sons. van egy lányuk és 10 fiúk. Yeah. And I mean, there's stories of some of the children. És akkor vannak történetek a gyermekeikről. So, for example, the daughter Illa, A lánya, Ilá, she was transformed into a man őt férfivé változtatták. who's called Sudumna. Sudumna. Akit Szudumnyának hívtak. And then later on, this man, so Illa became a man, És akkor Illá férfivá változott, and then this man, Sudumna, was then transformed back into a woman because of a curse of Lord Shiva. és akkor ezt a férfit, Szudumnyát pedig visszaváltoztatták egy nővé az Úr Shiva átka által. And then later, because of a boon from Lord Shiva, a benediction from Lord Shiva, És aztán az Úr Shivának egy áldása, this woman or man, depending on how you look at it, had the boon of then going every month from one to the next, one to the other. from one gender to the other. Correct. És akkor az Úr Shiva áldásával volt azt a képességet kapta, hogy minden egyes hónapban átválthatta a nemét.
So it's interesting because today these are relevant topics. És akkor ez érdekes, mert ez a mai világban ezek ilyen nagyon releváns témák. It's just these days people choose, Csak hogy manapság ezt választják az emberek, and it can be a daily affair. és akkor ez lehet egy ilyen nap-mint-napi dolog. They call it gender fluidity. És ezt úgy hívják, hogy nemi Magyarul is szerintem így. gender fluidity. Yeah. So, anyways, interesting stories. Ezek érdekes történetek. Amazing how 5,000-year-old texts can be so relevant for today. Hihetetlenek, hogy 5000 éves írások, 5000 éves írások mennyire relevánsok lehetnek, semmi új nincs a nap alatt. Yeah, Madhupadi Prabhu saying there's nothing new under the sun at the end of the day. Nincsen semmi új a nap alatt. Right? And then there's a little bit, a talk about Prishadra. Van egy kis beszéd Prisadráról. He loved to take care of the cows. Ő imádott gondoskodni a tehenekről. One day, one of the cows was stolen. Egy nap az egyik tehént ellopták. So he chased after the tiger who had stolen the cow. És akkor üldözte azt a tigrist, aki ellopta a But tehenet. in trying to shoot down and kill the tiger, he actually shot the cow. De azáltal, hogy megpróbálta lelőni a tigrist, végül a tehenet lőtte So le. then he was put into a very difficult situation, but then saved. Szóval nagyon nehéz helyzetbe került és megmentették. Anyway, you'll have to read these stories. It's all there. Ezeket a történeteket el kell olvasni. Ezek We have mind ott limited vannak. time. Véges időnk van. But again, what it reminds us of is that the Bhagavatam has many tables of genealogy. De ismét arra emlékeztet, hogy a Bhagavatamnak nagyon sok családfája van. Is it a waste of time, all of these names? Időpazarlás ez a sok névvel. Sometimes you're reading through all of these names, devotees skip it. Sokszor így olvasod át ezeket a neveket, és a bakták átugorják. But just remember that all of these personalities aren't just names. De csak emlékezzetek rá, hogy ezek a személyek nem csak nevek, They're great personalities. ezek nagy személyek. So even if we don't know, at least out of respect, let us recite those verses also. Még ha nem is tudjuk, de legalább tiszteletből úgy recitáljuk ezeket a verseket. Amazing stories, amazing lessons that we could learn from their lives. Ezek csodálatos történetek és csodálatos tanulságokat tudnánk levonni az életükből. And actually, often what we find is that many of these personalities, they'll be spoken about in different places. Gyakran azt találjuk, hogy sok ezek közül a személyek közül, akiket különböző helyeken találunk, We're approaching the Bhagavad Puran, Śrīmad-Bhāgavatam. mi a Bhāgavatam Puránát közelítjük But meg. in another Purana or some other Shastra, there'll be more insight into these various personalities. De egy másik Puránában, egy másik sásztrákban több betekintést adnának ezekre a személyekre. And in that way, if we did a deeper study, we could learn so much more. És így módon, hogyha mélyebb tanulmányt végeznénk, akkor annyival többet tanulhatnánk. So, what we hear about is that, and we can do a telephone check. Amiről So what we hear about, one of the sons of Vaivasvata Manu, amiről hallunk, Vaivasvata Manunak az egyik fia, his name is Nabhaga, úgy hívják, hogy Nabhaga. and he has a son Neki van egy fia, who is called Nabhaga. akit Nabhagának hívnak. Yes, like we have Vasudev, and his son is Vasudev. Hogy Vasudevnak a fia Vásudev. Yeah, so Nabhaga's son is Nabhaga. Nabhaga fia Nábaga. And he in turn has a son called Ambarīṣa. És ő neki pedig a fia Ambarīṣa. Yeah. So this Ambarīṣa Maharaj was a great personality. Szóval ez az Ambarīṣa Maharaj egy nagyszerű személy volt. We heard 2 cantos ago in the 7th canto, Prahlad Maharaj lists Navavida Bhakti, the 9 limbs of devotion. És hallottuk a 7. énekben, Prahlad Maharaj felsorolja a Navavida Bhaktit, a 9 ágát az odalásnak. Shravanam, Kirtanam, Vishnu, Smaranam, Pada Sevanam, Archanam, Vandanam, Dasyam, Sakyam, Atma Nivedanam. So, this is describing the 9 limbs of devotion. Ez az odaadás 9 végtagját írja le. And often we hear about great personalities who perfect themselves in one of these particular aspects of devotion. És gyakran hallunk nagy személyekről, akik ezek közül a végtagok közül egyben tökéletesítik magukat. But Ambarīṣa Maharaj was absorbed in all 9 of these. De Ambarīṣa Maharaj mind a 9 ágban el volt merülve. He was perfect in all 9 of these limbs of devotion. Ő mind a 9-ben tökéletes volt. So there are various verses. So this is the 4th canto.
Vannak versek, ez a 4. fejezet. 18 to 20 actually that should be. 18-tól 20. versek. Yeah, so 3 verses which describe the glories of Ambarīṣa Maharaj. Ez a 3 vers, ami leírja Ambarīṣa Maharaj dicsőségét. Sāve Krishna padāra vindeo vichamsi vaikuntha gunānu varnane karau harir mandira marjanādi shūtim chakarāchuta satkathodaya and so on. Can someone with a nice loud voice read this Hungarian Madhupati Proof? Ambarīṣa Maharaj elméjében mindig Krishna lótuszlábán meditál, szavaival mindig az Úr dicsőségéről beszélt, kezével az Úr templomát tisztította, és fülével azokat a szavakat hallgatta, amelyeket Krishna mondott el, vagy amelyek Krishnáról szóltak. Szemével Krishna múrtiát, Krishna templomait és Krishna hajlékait nézte. Vrindavanát és Mathurát, tapintásával az Úr baktáinak testét érintette, szagolóérzékét arra használt, hogy az Úrnak felajánlott tulaszi illatát szívja be, nyelvével pedig az Úr praszádáját ízlelte meg. Lábával szent helyekre és az Úr templomaiba járt, fejével az Úr előtt hajolt meg, s vágyaival az Urat szolgálta a nap 24 óráján keresztül. Soha semmire nem vágyott saját érzékei kielégítése érdekében. Minden érzékével az odaadó szolgálatba merült, az Úrral kapcsolatos különféle tetteket végezve. Ez a módja annak, hogyan növelhetjük ragaszkodásunkat az Úrhoz, és hogyan szabadulhatunk meg teljesen minden anyagi vágytól. So these verses describe Ambarīṣa Maharaj's unrivaled devotional service. Ezek a versek Ambarīṣa Maharajnak a páratlan odaadó szolgálatát So Ambarīṣa írják. Maharaj wasn't just a king, Ambarīṣa Maharaj nem csak egy király volt, but he was a great spiritualist. hanem ő egy nagy transzendentalista volt. He was absorbed in Krishna El consciousness. volt mélyülve Krishna His tudatban. body, his mind, his words. Despite being a family man, he was very elevated. A teste, az elméje, a szavai, annak ellenére, hogy egy családos személy volt, nagyon emelkedett volt. Yeah, his words were always about Krishna. A szavai mindig Krishnáról szóltak. Once there was a devotee, he was visiting, at that time I was at Bhaktivedanta Manor. Egyszer volt egy bakta, amikor még a Bhaktivedanta Manorban This voltam. was a brahmachari, he was living with us and then he left and was traveling. Ez egy brahmacsári volt, aki velünk élt, és aztán elment utazni. And then some years after leaving, he returned. És aztán visszatért, And he just wanted to speak about Krishna. és a Krishnáról szeretett volna beszélni. And I don't know, maybe I've told this story before, and he's just speaking to everyone about Krishna. És akkor lehet mondtam már ezt a történetet, mindenkinek Krishnáról beszélt. And one day he came and sat next to me, we were taking lunch together, and he was almost chewing my ear off. He was just speaking about Krishna. És akkor egyszer csak így leült mellém, együtt ettünk, és akkor már így rágta a fülemet, Krishnáról beszélt. It was nice. Jó volt, It would have been nice to say something as well sometimes. de jó volt néha, hogyha én is mondhattam volna valamit néha. But he was just speaking about Krishna. De csak beszélt Krishnáról. So who can fault him, Ki hibáztathatja? right? And I remember it was 5 to 2. És emlékszem, hogy It was 5 to 2 time one. 1 óra 55 volt, And I had a meeting at 2 o'clock. és akkor 2-kor lett volna egy gyűlés. And you know when someone's speaking and you're just looking for a gap so that you can say, you know. És tudod, amikor beszél valaki, és csak keresed azt az egy kis lehetőséget, amikor So just looking for that gap to be able to, you know, and eventually I found the gap, or I had to semi-interrupt him. Kerestem azt a tökéletes pontot, amikor félbeszakítottam. And I said, Prabhu, I'm really sorry. I just have to go. I've got a meeting. Azt mondtam, hogy Prabhu, nagyon sajnálom, mennem kell, van egy meetingem. And then he looked so disturbed. És annyira megzavartnak tűnt. I said, I'm really sorry. It's at 2 o'clock, the meeting. I really have to Azt mondom, go. hogy 2-kor van egy meetingem. I'd love to continue in here. Imádnék itt maradni és hallgatni. And he just went red and he got angry. És vörössé vált, és dühös lett. And he said, all of you are the same. Mindannyian ugyanolyanok vagytok, I mondta. thought you were different. Azt hittem legalább te más vagy. He said, I try and speak to everyone here about Krishna, but everyone just seems too busy to talk about Krishna. Próbálok mindenkivel Krishnáról beszélni, de mindenki túl elfoglalt, hogy Krishnáról beszéljen. And I said, Prabhu, you may have a point, but I do have to go. Prabhu, lehet, hogy igazad van, de
tényleg mennem kell. This was maybe 15 years ago, Ez 15 éve volt, but I still remember it de még mindig emlékszem rá. because he left an impression. Mert hagyott egy mély lenyomatot. Partly because maybe his reaction was slightly uncalled for. Lehet, hogy azért, mert a reakciója kicsit kelletlen volt. Maybe slightly immature, Slightly potentially, maybe. immature. Hogy lehet, hogy kicsit éretlen. But at the end of the day, how often, it made me think, how often do we speak about Krishna in our circles? De a nap végén elgondolkodtam azon, hogy mennyire gyakran beszélünk Krishnáról a baráti köreinkben. And how often do we speak about so many other things? És milyen sokat beszélünk nagyon sok más And mindenről. another reflection, when someone does start speaking about Krishna, És egy másik reflektás, hogyha valaki tényleg elkezd Krishnáról beszélni, how does that go down? akkor ez hogyan történik? What's the mood and the reaction of the recipients? Mi a hangulata és a reakciója a fogadóknak? Are we interested? Érdekel? Do we want to hear more? Akarunk hallani többet? Or is just like, guys, just a sahajya, you know? Ez csak egy szahadzsia, mondjuk. No one's really qualified to speak about Krishna. Senki sem képesített arra, hogy Krishnáról beszéljen. We're not really the Krishna consciousness movement. Nem vagyunk valójában a Krishna tudatos mozgalom. That's just a name we have at the front of the temple, Ez you csak egy know? ilyen név, ami kim van a templomon. Namesake only. Csak a névért. We have to think. Gondolkodnunk kell ezen. We have to make the process real. Valódivá kell tennünk a folyamatot. We actually have to practice Krishna consciousness. Valójában kell gyakorolnunk a Krishna We have to tudatot. remind ourselves, why am I here? Emlékeztettünk el magunkat, miért vagyok itt? What is my actual purpose? Mi a valódi célom? And we have to think, is my day-to-day life and my habits right now, are they conducive for actual progress in Krishna consciousness? És gondolkodnom kell, hogy a mindennapos tevékenységeim és a mostani szokásaim, azok segítik a Krishna tudatos fejlődést? We have to create mature environments where we do come together and discuss topics of Krishna. Érett környezetet kell teremtenünk, ahol összegyűlünk és igenis beszélünk Krishnáról. And it should be natural És ennek természetesnek kéne lennie. and invited and welcomed when someone speaks about something they've read in Srila Prabhupada's books. És jól fogadottnak kell lenni, hogyha valaki beszél arról, ami Srila Prabhupád könyveiben olvasott. And we should be interested in those discussions. És bennünket meg érdekelnie kéne egy ilyen beszélgetésnek. Interested to learn and imbibe. És érdekelteknek kéne lennünk a tanulásra és a megélésre. To what degree am I the person who's actually having a good influence on other people? Milyen mértékben vagyok az a személy, aki jó hatást gyakorol másokra? Who is helping others to advance and progress in Krishna consciousness? Aki valójában segít másoknak, hogy fejlődjenek Krishna tudatban. So Ambarīṣa Maharaj was definitely one of those persons. Ambarīṣa Maharaj valójában egy ilyen személy volt. Yeah, it was just absorbed in Krishna consciousness. Teljesen el volt merülve a Krishna tudatban. So, you know, and then it describes that he was Karo Mandira Manjanadishu, he's cleaning the temple. És akkor azt is írják, hogy tisztítja a templomot. Why is Ambarīṣa Maharaj? He's king of the world. Why is he cleaning the temple? Ambarīṣa Maharaj, aki a világnak a királya, miért tisztítja a templomot? Get a cleaner to clean the temple. What's the problem? Szerez egy takarítót, kitisztítja. It's because Ambarīṣa Maharaj is ready to do anything. Azért, mert Ambarīṣa Maharaj hajlandó mindent megcsinálni. Yeah, he's not ready to do any service for the Lord. Hajlandó minden szolgálatot elvégezni az Úrért. He's focusing on the opportunity to serve. What that service is, that's immaterial. Ő a szolgálatra való lehetőséget keresi, hogy mi az a szolgálat, az már nem olyan fontos. So this is the great character of Ambarīṣa. Az Ambarīṣa Maharajnak a nagy karaktere. So, we are going to move on to Durvāsa's offense. És This is akkor the story. haladunk tovább Durvászának a sértésére, ez a történet. So in Ambarīṣa Maharaj's kingdom, they were doing grand deity worship. Ambarīṣa Maharaj királyában ilyen hatalmas nagy murti imádat volt. And Ambarīṣa Maharaj had many different vows which governed his life. És Ambarīṣa Maharajnak volt több fogadalma, amik úgy az életét meghatározták. These were voluntary vows that he took upon himself. Ezek önkéntes fogadalmak volt, amiket ő vállalt. One of his vows was that he only ever ate Ekadashi.
That he only ate ekadashi. Ekadashi food. Szóval az volt az egyik fogadalma, hogy csak ékadasi ételt evett. So he decided, one day he decided that he's going to add some further austerity. És akkor egy nap úgy döntött, hogy még további lemondást akar ezt hozzáadni. He said that for 1 year he's going to practice this Ekadashi in Maturadham. És úgy döntött, hogy egy bizonyos naptól ezt az ékadasit a Maturadámba fogja And there are gyakorolni. sometimes quite kind of complex or let's say specific rules for breaking this fast. És akkor gyakran hát elég összetettek az előírások, hogy hogyan törjük meg ezt a böjtöt. So after this year, from one Ekadashi to another, one year later, Ezután az év után egyik ékadasiról a másikra, on that final Ekadashi would have to be full fast. a végső ekadasin egy teljes böjtnek kell lennie. And on the Dashami, the 10th day, because Ekadashi is the 11th day, És a dasamin, a 10. napon, mert ekadasi a on the 11. nap. 10th day and the 12th day, he could have a little food. A 10-en és a 12. napon ehet egy kicsit. Yeah, only very small amounts. Csak nagyon kicsit. And what small is, that's all defined in the rules. És hogy mi a kicsi, ezek mind meg vannak határozva a szabályok szerint. Bhaktivinoda Thakur says, Madhava Tithi Bhakta Janani. Ezt mondja Bhaktivinoda Thakur. He says that Madhava Tithi, dates which are related to Krishna, following the strictures, gives rise to devotion, is a mother of devotion. Hogy követni azokat a szabályozó elveket, amik a Krishnával kapcsolatos dátumokat határozzák meg, az odaadást ébreszt az ember szívében. Because maintaining a certain simplicity in life, Mert egy bizonyos egyszerűséget fenntartva, the purpose is not just to torture. a cél nem csak az, hogy kínozzuk magunkat. The purpose is so that there's more time and space so that we can absorb ourselves in Krishna A consciousness. cél, hogy több idő és tér van arra, hogy elmélyüljünk a Krishna tudatban. So sometimes a new devotee will say, but this is too much, my mind is just dwelling on food, I can't fast. Gyakran egy új bakta mondja, hogy hát ez túl sok, az elmém az csak az ételen gondolkodik, és nem tudok böjtölni. So one has to be sensitive to the body, Szóval érzékenynek kell lennünk a testre, but these things require practice. ezek a dolgok gyakorlást igényelnek. And the body gets used to fasting És a test az hozzászokik a böjtöléshez, if we try. hogyha megpróbáljuk. Just imagine, I often think about the austerities that athletes Csak próbáljátok meg átgondolni, és sokat elmélkedek azokon a lemondásokon, amiket az atléták vállalnak. what kind of intense, regulated, disciplined lifestyle they lead in order to excel at their goal of their lives. Milyen intenzív és szabályozott életet élnek azért, hogy az életük célját elérjék. Very impressive. Nagyon lenyűgöző. So in the same way, Ambarīṣa Maharaj was honing his devotion Ugyanilyen módon Ambarīṣa Maharaj így kultiválta az odaadását. and always thinking about how he could do more in order to elicit the mercy of the Lord. És mindig arra gondolt, hogy hogyan tudnék többet csinálni azért, hogy az Úr kegyét elnyerjem. So he was doing this 1 year fast in Mathura. És ezt az egyéves böjtöt végezte Mathurában. And he was coming to finish this fast. És akkor pont ahhoz jött volna, hogy befejezze ezt a böjtöt. And these special 3 days at the end. Ez a 3 különleges nap a végén. 10th, 11th, 12th day. A 10, a 11 és a 12. Right? As he was coming to the end of the fast, Ahogy közelítette a böjt végét, it was the day that he had to break this fast. az a nap volt, amikor meg kellett, hogy törje ezt a böjtöt. And he was waiting for the window of when he could break this fast. És pont arra az időablakra várt, amikor megtörheti a böjtöt. And Durvāsā Muni came. És akkor Durvāsā Muni jött. Durvāsā Muni had an entourage of 60,000 disciples. Durvāsā Muninak egy 60 000-es tanítványi csapata volt. So it's described Durvās. És akkor Durvásznak hívják. Vas means to live. Vász az élnit jelent. Dur means bad or difficult. Dur az nehezet vagy rosszat jelent. Right? So we hear, for example, that Duryodhan, his name when he was young was Suryodhan.
Duryodhanról halljuk, hogy amikor fiatal volt, Szúrjódhan volt a Su neve. means good. A Szú az jót jelent. Dur means A bad. Dur az rosszat jelent. Right? So because of his bad activities, Suryodhan's name was changed to Duryodhan. De a rossz tevékenységei miatt Szúrjódhan neve Duryodhanná vált. Yeah? So Durvāsā, very difficult to live with. Durvāsā nagyon nehéz vele élni. Yeah? So Durvāsā Muni comes onto the scene Durvāsā Muni megérkezik a with helyszínre. his huge entourage of disciples. A hatalmas nagy tanítványi kíséretével. Durvāsā Muni, everyone knew his reputation. Mindenki hallott már Durvāsā You got to be Muniról. very careful around this guy Nagyon érzékenynek kell lenni because he's ezekről a very személyekről. easily angered. Mert nagyon könnyen dühössé lehet tenni. And if he gets angry, what will he do? És hogyha dühössé válik, mit csinál? He'll curse, Átkozni fog. even kill. Még meg is öl. So everyone's on their best behavior. Durvāsā Muni comes and everyone's prim and proper. Mindenki a legjobb arcát mutatja, hogyha jön Durvāsā Muni, akkor mindenki Yeah. jól visel. And so then Ambarīṣa Maharaj sees, okay, Durvāsā Muni's coming, so then he's careful. És Ambarīṣa Maharaj látja, hogy oké, jön Durvāsā Muni, szóval óvatos. And what do you do in Vedic culture when someone comes and visits you? What do you do? A védikus kultúrában, hogyha valaki meglátogat, mit csinálsz? Number one, Első számú, a sitting place. leültetem. Number two, Második, sweet words. édes szavak. Number three, Harmadik, a glass of water. egy pohár víz. So that is a basic that even a poor person can provide. Ez egy olyan To a dolog, visitor. ez a legalapabb dolog, amit még egy szegény ember is biztosíthat. Yeah, to an atithi. Atithi is a guest, is a word for a guest. Ez a titi egy vendégre egy szó. Yeah. But actually tithi means, we see, date. A titire gyakran dátumként hivatkozunk. Atithi means without date. A titi ez azt jelenti, hogy dátum nélkül. Someone who comes without an appointment, Valaki, aki egyeztetés nélkül jön. unexpectedly. Váratlan. So Durvāsā Muni and his disciples, they were atithis, they were unexpected guests. Durvāsā Muni és a tanítványai, ők ilyen váratlan vendégek voltak. But Ambarīṣa Maharaj, he wants to serve them. De Ambarīṣa Maharaj ő szeretné szolgálni So he őket. says, you've been on a long journey, let me feed you. Azt mondta, hogy olyan hosszú úton voltatok, hadd etessek meg And titeket. Durvāsā Muni says, we accept your invitation. Durvāsā Muni azt mondja, mi elfogadjuk a But meghívást. first we'll just go to the Yamuna, because remember they're in Mathura, so the Yamuna is close by. We'll just go to the Yamuna, we'll bathe, do our mantras, and then we'll return. De emlékezzünk, hogy ugye Mathurában vannak, azt mondták, hogy elmegyünk a Yamunához, megfürdünk, a mantráinkat elmondjuk, és utána jövünk. Ambarīṣa Maharaj says, whatever you desire, O great sage. Ambarīṣa Maharaj azt mondja, hogy ó nagy bölcs, bármire is vágysz, úgy legyen. So Durvāsā Muni goes to the river, he goes to the Yamuna, Durvāsā Muni elmegy a Yamunához, and he's absorbed in his mantras, tantras. el van mélyülve ezekbe a mantrákba, a tantrákba. He gets so absorbed, he goes into trance. Annyira elmélyül, hogy transzba esik. Very often a beginner will be impressed by siddhis. Nagyon sokszor egy kezdőt lenyűgöznek ezek a szitik. But for a devotee, devotion is what impresses them. De egy baktát az odaadás nyűgöz le. And one has to be very observant and analytical to see the difference. És nagyon analitikusnak és figyelmesnek kell lennünk, hogy lássuk a különbséget. And not just siddhis, I mean external prowess. Nem csak szitik, hanem ilyen külsődleges hatalom. Someone may have the externals, Valakinek lehet, hogy ott vannak ezek a külsőségek, but the real thing and one key thing that we learn here in this pastime is what is internal, what is inside the heart. de a valódi dolog és a kulcs dolog, amit tanulunk ebbe a kedvelésbe, hogy mi van belül. So Ambarīṣa Maharaj is waiting for Durvāsā Muni. Ambarīṣa Maharaj vár Durvāsā Munira. He's looking at the clock. Nézi az órát. Time is ticking. Ketyeg az idő. And you know when you have to break your fast, then it has to be within a particular time frame. És jól tudjátok, hogy amikor megtöritek a böjtöt, akkor egy bizonyos időintervallumon belül kell And lenni. that time frame is coming to an end. És ez az idő, ezt kezd letelni. And he has to complete his fast. És be kell fejezni a böjtjét. So then he thinks, what do I do? What do I do? És azt mondja, hogy mit kell tegyek, mit kell tegyek. I cannot eat before my guests. Nem ehetek a vendégeim előtt. That is impossible for a host. Az lehetetlen egy házigazdának. But I have to
break my fast. De valahogy meg kell törnöm a böjtömet. But if I break my fast, I'll insult my guests. De hogyha megtöröm a böjtömet, akkor megsértem a vendégeimet. This is culture, Ez kultúra, and it's very beautiful. és gyönyörű. Vedic culture is infinitely beautiful. A védikus kultúra végtelenül gyönyörű. And the basic quality of Vedic culture is respect. És a védikus kultúra alapvető jellemzője az a tisztelet. Respecting other people, Mások tisztelete. respecting other living entities, Más élőlények tisztelete. and learning to put others first. És megtanulni másokat első helyre rakni. Modern culture teaches us YOLO, you only live once, so make sure you do whatever you can to take care of yourself. A modern kultúra azt tanítja, hogy egyszer élsz, úgyhogy győződj meg arról, hogy megtanulod, hogyan kell gondoskodni magadról. And that leads to an animalistic so-called culture. És ez egy ilyen állati, úgynevezett kultúrához vezet. It leads to very low quality interactions. Nagyon alacsony rendű kapcsolatokhoz vezet. And short-lived relationships És rövid életű kapcsolatokhoz. without real satisfaction. Valódi elégedettség nélkül. But the basis of relationships in Vedic culture, in our culture, is that it's all based on respect and service. De a védikus kultúrának az alapja az, hogy minden a tiszteletre és a szolgálatra And you see when you have mature individuals and they come together and they have this mood of mutual respect and service, it leads to such beautiful interactions. Azt látjuk, hogyha érett személyek összejönnek, és mindkettőjükben jelen van ez a tisztelet és ez a szolgálati hangulat, ez gyönyörű kapcsolódáshoz vezet. And they melt the heart. És elolvasztják a szívet. I was on my travels now, beginning of January, I was in Surat, Gujarat, India. Az utazásaim során Suratban voltam, Gujarat, Indiában. I was accompanying Srila Shivaram. He was going to visit his close friend Govinda Maharaj, Bibi Govinda Maharaj, for his Vyas Puja. Srila Shivaram Swami Maharajot kísértem, hogy meglátogassa Bibi Govinda Maharajot a Vyasa Pujájára. And Shivaram Maharaj made an offering to Govinda Maharaj. Shivaram Maharaj egy ajánlatot tett. And his offering was a song. És egy dalt ajánlott neki. And the song was You've got a friend in me. És ez volt a dal, hogy van egy barátod bennem. So it's a famous song from years and decades ago. Ez egy több évtizeddel előttről származó híres dal. Maharaj was practicing this on his guitar for, ages before. Maharaj ezt már évekkel ezelőtt gyakorolta a gitárján. And he got all the devotees together, they were practicing together, És akkor összegyűjtötte az összes baktát, és gyakoroltak együtt. And then it was performance time. És akkor az előadásra került And sor. Maharaj was just saying that, yeah, we've had some rocky times. És Maharaj azt mondta Govinda Maharaj. Shivaram Maharaj was saying to Govinda Maharaj in front of everyone that we've had some rocky times, we've had ups and downs. És Shivaram Maharaj mondta mindenki előtt Govinda Maharajnak, hogy igen, voltak fent, lent, voltak nehezebb időszakaink. That's natural. Ez természetes. In relationships, that's normal. Ez kapcsolatokban ez természetes. But you have to see beyond those. Akkor túl kell látni ezeken. So we've had ups and downs. Szóval voltak fent és lent. But the fact is that wherever I am, whatever I'm doing, if you call me, I'll be there. De hogy a lényeg, hogy bárhol vagy, bárhol legyek én, bármi van, akkor hogyha felhívsz, akkor ott leszek neked. If you need me, I'll be there for you. Hogyha szükséged van rám, ott leszek neked. Because you've got a friend in me. Mert van egy barátod bennem. And I tell you, everyone in the room, there was about 1,000 devotees there, they were crying their eyes out. És elmondhatom nektek, hogy több ezer bakta volt ott a szobában, mindenki bömbölt. And Govinda Maharaj, he was, he was, for 25 minutes, half an hour after that, he was so emotional. És Govinda Maharaj 25 perc, vagy egy fél órán át olyan érzékeny volt. He just kept wiping his tears away. Folyamatosan csak törölte a könnyeit. And it was so beautiful. Annyira gyönyörű volt. So, because they've had a lifetime of helping, supporting and serving one another. Serving? Because they've had a lifetime of helping, serving and supporting one another. Mert egy életen át szolgálták, segítették és támogatták egymást.
Okay. I'm going to stop there. Itt fogok megállni. We're going to have a 10-minute break. Lesz egy 10 perces szünetünk. And then we'll continue with this story, with this dilemma of Ambarīṣa Maharaj. What to do? És folytatni fogjuk Ambarīṣa Maharaj dilemmájával. Mit Break- tegyek? Break the fast? To break the fast or not to break the fast? Megtörni a böjtöt, vagy nem megtörni a böjtöt? Okay, so yeah, please 10 minutes because we have quite a lot to get through. 10 perc, mert elég sokat kell haladnunk. Śrīmad-Bhāgavatam ki jai. Hare Krishna, everyone. Hare Krishna! Okay, so back to Durvāsā Muni and Ambarīṣa Maharaj. Térjünk vissza Durvāsā Munihoz és Ambarīṣa Maharajhoz. So Ambarīṣa Maharaj is in this situation. Ambarīṣa Maharaj kutyaszorítóba került. He's got to break his fast, Meg kell törnie a böjtjét, but he doesn't want to disrespect the great Durvāsā Muni. de nem akar tiszteletlen lenni a nagy Durvāsā Munival szemben. What do you do? Akkor mit lehet ilyenkor csinálni? So what do you do in this kind of a situation? You discuss with the brahmanas. Mit lehet ilyenkor tenni? Megbeszélni a brahmanákkal. But then hogy mi a Ambarīṣa Maharaj, we teendő. just spoke about how advanced he is. Sorry? We just spoke about how advanced Csak Ambarīṣa Maharaj beszéltünk is. arról, hogy mennyire fejlett bakta, But still, he's a king, he's a rishi, he's a raja, and therefore he puts himself under the brahmanas. de mint hogy ő egy király, egy rádzsa, ezért alárendeli magát a brahmanáknak. So he's following the Vedic system. Tehát ő követi a védikus rendszert. So the brahmanas, they all discuss, A brahmanák megtanácskozzák a dolgot, and they come up with a genius solution. és egy zseniális megoldással Have you ever had that jönnek. situation where it seems like there's no good solution to a problem? Ugye vannak ilyen helyzetek, amikor nincs egy jó megoldás egy And problémára. then someone just comes up with an idea and you think, wow, that's perfect. És akkor úgy valaki bedob egy ötletet, és azt mondja, hú, ez a tökéletes megoldás. Who was it? Who was he was thinking about, and he was in the bath, and then he had the eureka moment. Ja, Who was it? Archimedes, Archimedes, right? Archimedes. Yeah. Ugye Eureka! volt ez a görög bölcs, aki egy problémán gondolkozott, és akkor egyszer csak a fürdőbe rájött arra, hogy heuréka, megtaláltam. Yeah. And so the sages had this eureka moment. Tehát akkor a bölcseknek bejött ez a heuréka pillanat, They said, drink water. igyál egy kis vizet. Because drinking water is described in Shastra, and this is a thing for us, things have to be based on Shastra. Ugye, mert a vízivása a sásztra szerint, és itt közbeszúrnám, hogy nekünk a sásztra szerint kell It's mindig not about eljárni. what feels good, what looks good, Nem az, ami jól esik, vagy ami jól néz what we ki, think is good. amikor gondoljuk, hogy egy jó megoldás, We're informed by Shastra. hanem a sásztra által So it's informálódunk. understood that in Shastra, drinking water is like breaking fast, but not breaking the fast. A sásztra szerint vizet inni, az meg is töri a böjtöt, meg nem is. He's not eating before Durvāsā Muni. Tehát akkor nem fog Durvāsā Muni előtt enni. So Ambarīṣa Maharaj said, thank you so much, that's perfect. Ambarīṣa Maharaj mondta, ja, hát nagyon szépen köszönöm, tökéletes So megoldás. then it's not like he started drinking liters and liters of water. Itt nem arról az, hogy csak ott egy több liter vizet magába önt, He took a few drops, just a sip. egy pár cseppet, csak egy szürcsölésnyit. All he wanted to do was to make sure that he was respecting the rules to break his fast. Tulajdonképpen minden csak azért csinálta, hogy tiszteletbe tartsa a böjt megtörésével kapcsolatos szabályokat. No sense gratification. Ez nem volt The érzékkielégítés. point was not himself, Nem róla szólt ez az egész, was respect the Shastric injunctions. hanem arról, hogy a sásztra utasításait betartani. And so then Ambarīṣa Maharaj sat down peacefully. I've had my sip, I've broken my fast, now I'm ready to serve Durvāsā Muni. I can wait until he comes, no problem. Tehát Ambarīṣa Maharaj ezután szépen leült, minden rendben, megtörtem a böjtöt, és most már jött Durvāsā Muni, és szolgálhatom őt. Meanwhile, Durvāsā Muni was at the Yamuna. Ez alatt Durvāsā Muni a Yamunában fürdött. He's absorbed in his siddhis, in his meditation. El volt merülve a meditációjában, But the moment Ambarīṣa Maharaj sipped water, de abban a pillanatban, hogy Ambarīṣa Maharaj beszürcsölte ezt a kis vizet, he was awoken.
felébredt a meditációjából. His eyes went red. Vörös lettek a szemei. Anger overcame him. Dühlet úrrá rajta. How dare this foolish king! Hogy merészel ez az ostoba király? Who does he think he is? Mit képzel magáról? He's invited me as his guest, Meghívott, mint vendéget, and then he disrespects me. és én velem tiszteletlenül viselkedik. How dare he? Hogy merészel? So then he takes a tuft of hair, rips it out of his head, És akkor egy szál hajat kitépett a fejéről, letépett throws it to the ground, and with mantra he summons a great fiery demon. és akkor oda vágta a földhöz, és mondott közben egy mantrát, és ebből egy tüzes démon And he keletkezett. instructs that demon. Sorry? He instructs this És azt mondja demon, ennek a démonnak, kill Ambarīṣa Maharaj. öld meg Ambarīṣa Maharaj. Kill that foolish upstart king. Öld meg ezt az ostoba törtető királyt. So he's ready to kill over this. Tehát egy ilyen semmiségért képes lett volna ölni. Possibly a bit of an overreaction. Lehet, hogy egy picit túlreagálta. But this is the nature of anger. Ilyen a dühnek a természete. Anger means intelligence goes. A düh elfújja az intelligenciát. Do you notice Ambarīṣa Maharaj? Látjátok, hogy viselkedik Ambarīṣa Maharaj? So cool, Teljesen nyugodt, so relaxed. laza. We say in English, as cool as a cucumber. Azt mondjuk angolul, hogy olyan hűvös, mint egy uborka. So he's just so humble, Nagyon alázatos, unaffected. nem érinti meg a dolog. He's just about to be killed. Épp most fogják megölni, Cold-blooded murder. hidegvérrel meggyilkolják, But Ambarīṣa Maharaj is unaffected. de ez nem érinti meg Ambarīṣa Maharaját. Yeah, Durvāsā Muni says this demon will kill you. Azt mondja Durvāsā Muni, ez a démon meg fog téged ölni. And we saw this. Who else have we seen this in? Most notably, Prahlād Maharaj. Ugye, láttuk már ezt a viselkedést. Kinél láttuk? Prahlād Maharajnál. Because there's one key quality that these devotees have. Van ugyanis egy kifejezetten kulcsfontosságú tulajdonsága ezeknek a baktáknak. Rakshashyatiti Vishvaso, they have faith in Krishna's protection. Hitük van Krishna védelmében. Whatever Krishna wants, I'm ready to accept. Bármit akar Krishna, én kész vagyok elfogadni. Krishna's in charge. Krishna a főnök. I'm not the controller. Én nem vagyok az irányító. I don't know what's best for me. Szóval I don't know what's best for me. én nem tudom, hogy mi a legjobb nekem. Krishna knows. Krishna tudja. So this Vishvas, faith. Ez a visvász, ez a hit. So Ambarīṣa Maharaj is waiting to see what Krishna has planned next. És akkor Ambarīṣa Maharaj nyugodtan várja, hogy mi a terve Krishnának. I mean, it's quite obvious what Krishna seems to have planned next. Tehát teljesen nyilvánvaló, hogy mi a terve, But he's so relaxed. de nyugodt. So it's Krishna's responsibility to protect him. Tehát Krishna dolga az, hogy engem megvédjen. Krishna marike rakike, Krishna rakike marike. If Krishna wants to protect me, then there's no force in the universe that can harm me. Hogyha Krishna meg akar engem védeni, az egész univerzumban nincs olyan erő, amelyik kárt tud bennem And tenni. if Krishna decides that some harm should come my way for whatever reason, then there's no force in the universe that can protect me against És that. hogyha Krishna valamiért úgy dönt, hogy valamilyen sérülés érjen engem, vagy baj érjen engem, akkor nincs olyan erő az egész univerzumban, amely meg tudna védeni. I'm surrendered. Meg vagyok hódolva. So at that point, because Ambarīṣa Maharaj just surrendered, De ezen a ponton, mint hogy Ambarīṣa Maharaj teljesen meg van hódolva, then the Lord has to come. Then the Lord has to come. akkor az Úrnak el kell jönni, muszáj. How can he not? Hogy tudna ezt megállni, hogy jöjjön? Hogy tudna nem jönni? So, and at that point, the Lord sends Sudarshan Chakra. És ezen a ponton az Úr elindítja a Sudarshan And the csakráját. Sudarshan Chakra comes and quickly dispatches the fiery demon.
Jön a Sudarshan Chakra és pillanatokat végez a tűzdémonnal, and in that way protects Ambarīṣa Maharaj. és így megvédi Ambariṣa Maharaját. But it didn't stop there. De itt nincs még vége a Then the történetnek. Sudarshan Chakra starts chasing Durvāsā Muni. A Sudarshan Chakra elkezdi kergetni Durvāsā Munit. Durvāsā Muni is running for his life. Durvāsā Muni fut az életéért. It's interesting, we just said how Durvāsā Muni is a great sage, a renunciate, a tyagi. Ugye éppen csak most mondtuk, hogy ez Durvāsā Muni mekkora nagy bölcs, mekkora lemondott, milyen egy. Ambarīṣa Maharaj seems to be a king who's so attached to, wife and kids and kingdom and so on. Ugye Ambariṣa Maharaj pedig ugye a világ királya, feleségekkel, gyerekekkel. But it's what's inside that really matters. De ami belül van, az számít igazán. And at the end of the day, Ambarīṣa Maharaj, he surrendered. De hát végül is Ambariṣa Maharaj meghódolt. Durvāsā Muni externally seems renounced, but internally is very attached. Durvāsā Muni kívülről úgy néz ki, hogy egy nagyon lemondott bölcs, de belül pedig nagyon ragaszkodó. So Durvāsā Muni starts running for his life. Tehát Durvāsā Muni menti a bőrét. And Sudarshan Chakra is chasing him. És a Sudarshan Chakra pedig kergeti. He goes to caves and mountains, Megpróbál elbújni barlangba, hegyek közé megy, through forests. erdőbe, He goes up to the heavenly planets and asks for the help of the demigods. felmegy a mennyei bolygókra és a félistenek védelmét kéri. They say, we can't help you. Azt mondják, sajnos nem tudunk segíteni. And then he goes to Lord Shiva. Akkor elmegy az Úr Sivához. I can't help you. Sajnos nem tudok segíteni. Durvāsā Muni says, but Sudarshan Chakra is chasing me, he's going to kill me. Tehát mondja, hát ez a Sudarshan Chakra engem kerget, meg fog ölni. I need help. Segítség kell nekem. But no one can help. Senki nem tud segíteni. He went everywhere, Mindenhova ment. but finds no shelter. Nem talált menedéket. Finally, Durvāsā Muni has no recourse but to go to Lord Vishnu, Végül Krishna. is már nem tud máshova menni, az Úr Vishnuhoz megy. Krishna, so Vishnu is Chakradhari, the holder of the chakra. Vishnu a csakrának a tartója, vagy hogy mondjam, szóval az ő a gazdája a csakrának. So Durvāsā Muni falls at his feet És Durvāsā Muni a lábaihoz omol, and says, please help me. és mondja, kérlek segíts. I've tried running, hiding. Próbáltam elbújni, elszaladni. I went to the demigods, I went to Lord Shiva. Elmentem a félistenekhez, elmentem az Úr Sivához. No one could help me. Senki nem tudott segíteni. So now I've come to you. Most már hozzád jöttem. Please save me. Kérlek, ments meg. Okay, so someone to read this. Virudavali Machi, can you read? Valaki olvassa ezt el. Nincs menedék a világörökben. Baktája védelmében az Úr fegyvere, a tüzes Sudarshan Chakra Durvāsát keresztül kell lépni a világ egyetemen. A bölcs Brahmanusáig és a kajlászáig menekül, de még az Úr Brahma és az Úr Shiva sem tudta megmenteni. Tanulság. Egy tiszta bakta hatalma meghaladja még a legnagyobb misztikus tökéletesség erejét is. Durvāsā kénytelen volt az Úr Nárájánához menni Vaikunthára. Right, see, and then we were talking about this comparison of the two. Itt van az összehasonlítása a két személyiségnek. Someone to read this? Valaki olvassa ezt? A volunteer? Mataji? Yes. Valaki vállalkozik? A barátó és a bakta. Varázserőben bíró jogi, aki nagy lemondásokra képes, viszont büszke és hirtelen haragú. A szeretetet nélkülöző erőt jelképezi. Ambarīṣa Maharaj, tiszta bakta, aki az elméjét, az érzékeit és a vagyonát kizárólag és a szolgálatában foglalja le. Teljes megfoglalást képviseli. So, again, externally one thing, and then internally another. Ugye itt is azzal találkozunk, hogy van egy külső, és van egy egész más eltérő belső. Now, at this point, Lord Vishnu, Krishna, starts to educate Durvāsā Muni. Ezen a ponton
az Úr Vishnu, Krishna oktatásban részesíti Durvāsā Munit. And this section is very, very interesting, very, very powerful and instructive for us. Ez a rész rendkívül érdekes és rendkívül tanulságos számunkra. And we learn some very important points with regards to the science of devotion. És nagyon sok dolgot tanulhatunk az odaadás erejéről. How does Krishna consciousness actually really work? Hogyan működik a gyakorlatban a Krishna tudat? Yeah, and Durvāsā Muni is shocked by these revelations. Durvāsā Munit sokkolják ezek az információk. Because Durvāsā Muni thinks I'm a great personality. Durvāsā Muni magáról azt gondolja, hogy én egy nagy személyiség vagyok. I've given up so much. Mennyi mindent feladtam. Everyone comes and they stand straight out of respect for me. Aki jön hozzám, az mind vigyázba áll előttem. I have 60,000 disciples who follow me and my every word is their command. És 60 000 tanítványom van, és minden szavam parancs nekik. I do so many great austerities. Olyan nagy lemondásokat végzek. I'm so learned in Shastra. Én oda-vissza tudom a sásztrát. And so this is his self-conception. Ez az ő saját magáról alkotott képe. But in a few verses, Lord Krishna, he breaks this ego down. De néhány verssel az Úr Krishna letöri ezt a nagy egót. So he explains to him various very important fundamental points, which actually, if you read this and you contemplate it, it melts the heart of the devotee. Egy olyan pár alapvető dolgot mond neki, hogyha ha ezen úgy ténylegesen elmélkedünk, akkor megolvad a szívünk. So what the Lord says to Durvāsā Muni, az Úr azt mondja Durvāsā Muninak, he says, Aham bhakta paradhino hi asvatantra eva dvija sadhu bir grasta hrideo bhakter bhakta janapriya. Someone to read the translation, someone who hasn't read valaki yet. olvassa a fordítást. Ön teljesen baktáim irányítása alatt állok. Valójában egyáltalán nem vagyok független. Mivel baktáimnak egyáltalán nincsenek anyagi vágyai, egyedül az ő szív mélyéből. Még baktáim is nagyon kedvesek számomra, saját baktámról nem is beszélve. The Lord gives Durvāsā Muni some lessons in love. Az Úr Durvāsā Muninak néhány ilyen életre szóló tanítást ad. Durvāsā Muni is begging the Lord, please protect me, save me. Durvāsā Muni imádkozik az Úrhoz, könyörög, hogy ments meg engem. The Sudarshan Chakra is hovering around right behind him. A Sudarshan Chakra pedig mögötte ott pörög a levegőben. So then he says, please help me. És azt mondja, kérlek segíts. And what does the Lord say? És mit mond az Úr? I can't help you. Nem tudlak megmenteni. Sorry. Sajnálom. You've come to the wrong place. Rossz helyen jársz. There's nothing I can do for you. Semmit nem tudok tenni érted. Because actually, you went to the demigods. Elmentél a félistenekhez. And they said, what can we do? We're not in charge. Mondták, hogy nem tartozik ránk ez az ügy. You went to Lord Shiva. Elmentél az Úr Shivához. He said, what can I do? I'm not in charge. Én sajnos nem tehetek, nem hozzám tartozik ez az ügy. Go to the top man. Hát akkor elmegyek a főnökhöz, a nagyfőnökhöz. Yeah? Go to Vishnu. Vishnuhoz. So now you've come here to me and I'm telling you I can't help you either. De most én mondom neked azt, hogy nem tudok rajtad segíteni. Because I'm not in charge. Nem én vagyok ezért a And they say, hey, felelős. and who's in charge? Hát akkor ki a főnök? Who's the top man? Ki a csúcsember? You know, if you want something done, this is like the top of the top. Hát ugye elvileg te vagy a legfőbb csúcs. So then who's Hát controlling you in? Ki tud segíteni? Ki az, aki téged is irányít? He says, the Lord is saying, Azt mondja az Úr, Asvatantra. I'm not independent. én nem vagyok független. But hold on, isn't he the cause of all causes? Hát álljon meg a menet, hát itt te vagy minden oka. Aham sarvasya prabhavo, he's a source of everything. Minden tőled jön. Everything emanates from him. Minden tőled He's the származik. supreme controller, the supreme enjoyer. Te vagy a legfőbb irányító, a legfőbb élvező.
And then he says, I'm asvatantra, I'm not independent. Azt mondja erre, hogy nem vagyok független. So then, who is he dependent on? Hát akkor kitől függsz? Can you imagine who is he dependent on? Hát akkor most képzeljük el, ki az, akitől függ? He says, sadhu bir grasta hrideo. The sadhus, the devotees, they grab my heart. A szaduk, a bakták megragadták a szívemet. And for that reason, I'm powerless. Ezért nincs hatalmam. I become dependent on my devotees. Én a baktáimtól függök. Because through their love, a szeretetükkel megvásároltak engem. So this is an amazing statement. Ez egy döbbenetes kijelentés. And I wish there was more time to dwell on this. Bárcsak lenne több időnk, hogy ezzel egy kicsit többet foglalkozzunk. But yeah, it's definitely worth dwelling on. Mindenképpen érdemes ezen olvasni. The Lord says, I'm imprisoned. Imprisoned. Igen. Tehát be vagyok börtönözve. Happily. Persze ez egy boldog börtön. I'm imprisoned by the love of the devotees. Mert a baktáim szeretete tart engem börtönben. So I can't do anything to help you. Úgyhogy nem tudok segíteni rajta. You have to ask for forgiveness from my devotee. Neked az én baktámtól kell bocsánatot kérni. Yeah, then there's another beautiful verse. Itt van egy másik gyönyörű vers. 65. So this is a famous chapter, 9th canto, 4th chapter. Ugye ez a 9. ének 4. fejezet. And these verses in the 60s are very, very beautiful. 60s? These verses, so 63, 4, 5. Igen. Tehát a 4. fejezet 61 néhányadik versei ezek. So next the Lord explains to Durvāsā Muni, Durvāsā, I want you to understand why the devotees are so dear to me, how they purchase my heart. És akkor itt az Úr azt mondja a Durvāsā Muninek, azt akarom, hogy megérts, hogy a baktáim miért ennyire fontosak, miért vannak a szívem közepén. What do the devotees do that attracts me so much? Mi az, amit a bakták csinálnak, ami engem annyira vonz? What really captures my heart? Mi az, ami tényleg lebilincseli a szívemet? This is really powerful because we learn through these verses the psychology of the Lord. Ezek azért nagyon, nagyon érdekesek ezek a versek, mert ezek az Úr pszichológiájáról In other szólnak. traditions, they can't even say that the God is a person. Más tradíciókban még azt se lehet kimondani, hogy az Úr egy személy. We say God is a person. Mi azt mondjuk, hogy Isten egy személy. But not just that, we learn about his name, form, qualities, abode, associates and pastimes. Mi nem csak ezt tudjuk, hanem tudjuk a neveit, a hírnevét, a tulajdonságait, a kedvteléseit. And not just that, but we learn about his psychology. És még ezen túl is még tanulunk, vagy tudunk a pszichológiájáról. We learn what makes God tick. Mi megtanuljuk, hogy mitől az Isten, ami. What touches his heart? Mi az, ami megérinti a szívét? Why is this pastime there? Miért van ez? Egyáltalán mi a szerepe ennek a kedvtelésnek? We too can mold our lives in such a way that we too can touch Krishna's heart. Hát azért, hogy arra tanítson minket, hogy úgy alakítsuk az életünket, hogy ezzel meg tudjuk érinteni az Úr szívét. We learn Krishna's love language. Megtanuljuk Krishnának a szeretet nyelvét. Yeah. So what really touches Krishna? Mi az, ami tényleg megérinti He Krishnát? says here. Itt van, mondja. He says, my devotees are amazing. Azt mondja, az én baktáink azok hihetetlenek. He's saying, Durvāsā, I have to just tell you, my devotees, they're such amazing personalities. Durvāsā, meg kell mondanom neked, hogy az én baktáim hihetetlen, csodálatos személyiségek. And he's making very clear that you're not my devotee. És ezzel persze nyilvánvalóvá tesz, hogy te nem vagy az én baktám. Because he's talking about, hey, these are my devotees and this is what. És mondja, hogy ezek, azok az én baktáim. Yeah. So what is it? So Hát akkor mi the az? Lord goes on to explain further what is so special about the devotees. És akkor az Úr megy tovább, magyarázza, hogy mi annyira csodálatos, vagy különleges a baktákon. My devotees give up everything. Az én baktáim mindennel felhagynak. Home, wives, husbands, children, relatives. Otthon, feleség,
vagy férj, wealth, comforts. rokonok, vagyon. They give up all of these things. They give up their desires for sense gratification. Mindent feladják az érzékkielégítés iránti vágyat, Completely surrender to me. és teljesen meghódolnak nekem. So Durvāsā Muni's like shocked. Durvāsā Muni le van döbbenve. Hearing all of this, he begins to realize, actually, I got this Ambarīṣa all wrong. Amikor hallgatja ezt, akkor rádöbben arra, hogy teljesen félreismerte Ambarīṣa Mahārāj. First of all, he's thinking, hey, hold on, but you're defending Ambarīṣa. Hát várjunk csak egy pillanatot, te most védelmezed Ambarīṣt, And you're talking about people who have given up all of these things. és arról beszélsz, hogy ezeket mindezt a sok dolgot feladta. He said, I think there's an apparent, often we ask, there's an apparent contradiction here, Krishna. Itt valami látszólagos félreértés, vagy ellentmondás. You're talking about Ambarīṣa Mahārāj, what a great devotee he is, how I should be respectful towards him. Arról beszélsz, hogy Ambarīṣa Mahārāj mekkora nagy bakta, hogy nekem mennyire tisztelettel kellene viseltetnem iránta. What has he given up? Tehát mit adott ő föl? He's a king. Egy király. He's got everything. Mindene van. And more. És még azon túl is. He's just a materialist. Mindene is van. He's a materialist. Ez egy materialista. Yeah, I mean, there's nothing special about him. Semmi különös nincs benne. Yeah, so this is Durvāsa's kickback. Ugye Durvāsā megpróbál visszaverni a támadást. So then, I mean, how do you answer this question? Hát akkor hogy lehet ezt a kérdést megválaszolni? Durvāsā Muni is bringing up a reasonable question. Ugye ez Durvāsā Muni teljesen logikus kérdést tesz fel. This isn't actually in the verses. Ez persze benne van a versekben. Not in the verses. Nincsenek benne a versekben. This conversation, this is a method that Vishwanath Chakravarti Thakur often uses. Ez egy olyan módszer, amit Vishwanath Chakravarti Thakur gyakran használ. For example, he does this in the Bhagavad Gita quite extensively. He does this in the Bhagavad Gita. A Bhagavad Gita-ban elég sokszor ezt csinálja. That basically he adds to the conversation between Krishna and Arjuna. Tehát tulajdonképpen hozzáad ahhoz a beszélgetéshez, ami Krishna és Arjuna között van. So that we can understand more about what's going on in Krishna's mind and in Arjuna's mind. Ezt azért csinálja, hogy jobban megértsük, hogy mi történik Krishna elméjében és Arjuna elméjében. What is the point that Arjuna is actually making here? Mi az az érv valójában, amit Arjuna használ? So through extending the conversation, Chakravarti Thakur helps us to understand the psychology and the point that each individual is making. De azzal, hogy ezt a beszélgetést kibontja, azzal tulajdonképpen jobban érzékelteti azt a pontot, hogy miről szól a beszélgetés. So this is a form of commentary. Ez egyfajta kommentár. So then Durvāsā Muni is wondering this very valid question. Tehát Durvāsā Muni ezt a teljesen jogos kérdést felteszi. If this is a standard of a devotee, then what kind of a devotee is Ambarīṣa? Hát hogyha ez a baktának a standardja, akkor hát miféle bakta ez az Ambarīṣa? So then the Lord explains that yes, Ambarīṣa has all of these things. Erre az Úr elmagyarázza neki, hogy igen, Ambarīṣnak mindezek a dolgok megvannak, but he's not attached to any of them. De egyikhez se ragaszkodik. What really matters is what are you attached to. Ami igazán számít az, hogy mihez ragaszkodunk. Look at how he spends his life. We already saw. Láttuk, hogy hogyan végzi hogyan él. His body, mind, words, everything is absorbed in the service of the Lord. Teste, az elméje, mindene el van merülve az Úr szolgálatában. So because I see that he's so absorbed in me, despite having so much opulence around, that's even more impressive. Engem pontosan az hat meg, hogy mindazok ellenére, hogy ez mind van neki, hogy mennyire bennem van elmerülve. And therefore this person has purchased my heart. Ezért ez a személy megvásárolta a szívemet. And then this is the verse of all verses in this section. Ebben a részben ez a versek verse. Because ultimately it gets to the crux of how the Lord feels
about us devotees. Mert ez a vers fejezi ki azt a leglényegét, hogy az Úr hogyan viszonyul a baktáihoz, He says, hozzánk. Sadhavo hridayam mayam sadhunam hridayam tvaham madanyatena jananti naham te vyumanagapi. Prabhu at the very back to fordítás. Yes. Tiszta bakta mindig a szívem mélyén van, és én mindig tiszta bakta szívében vagyok. Baktáim nem ismernek rajtam kívül semmi más, és én sem ismerek senki más, csupán őket. So we've all heard the philosophy, the Lord is in the heart of the living entity. Ugye hallottuk mindannyian a filozófiát, hogy az Úr minden élőlény szívében ott van. Brahmanam, Bhutanam, Hideshu, Arjuna, Tishtati. There's no arguments there, hopefully. Itt erről nincs vita. But the Lord is saying here that the devotee is in my heart. De az Úr azt mondja, hogy a bakták az én szívemben vannak. So the Lord has each and every one of you in his heart. Minden egyes közül mindenki ott van az Úr szívében. And then he goes a step further. És akkor még egy lépéssel tovább megy. He says, and what's so special about my devotee? Én annyira különlegesen érzek a baktáimmal szemben, What really touches my heart hogy ami igazán megérinti a szívemet, is that for the devotee, they know no one else but me. az, hogy a baktáim számára semmi más nincs, csak én vagyok. They're not really interested in anything else. Őket nem igazán érdekli semmi más. Madhu just told me during the break. Igen, a szünetben meséltem valamit a Prabhunak. That there's Mataji called Lala Krishna Mataji at the farm. Van egy Mataji a farmon, Lala Krishna Mataji. And she's so absorbed Ő annyira el van merülve Rádésyámban. in Radhesham. Prabhu was talking about some of the events going on in the world. Kérdeztem, hogy mit szól ezekhez az eseményekhez, amikor a világban vannak, ez a háború, meg minden. She has no idea what's going on in the world. Gőze nem volt, hogy miről beszélek. Semmi. No idea, no interest. Semmi érdeklődés, semmi ismeret. Totally oblivious. Ő teljesen hidegen hagyta mindez. Because she's so absorbed in the Lord. Mert annyira el van merülve az Úrban. Radhesham. Radhesham hi kevalam. Ő teljesen a Rádésyámnak mindenről másról lemondott. Who cares about anything else? És akkor mi más számít itten? What else is a value? Mi másnak van értéke? What else is important? Mi a fontos ezen kívül? Of course, if you're living in the world, persze a világban élünk, or you're preaching, vagy prédikálunk, then you have to know. Akkor tudnunk kell. But some have that fortune that they can De just be absorbed. vannak ilyen személyek, akik annyira szerencsések, hogy megengedhetik maguknak ezt. But this should be at the core of our hearts, everyone's hearts. Tehát ez tulajdonképpen Krisnának mindannyiunk szívében kell, hogy But okay, there's things going on in the world. Persze a világban történnek mindenféle zajok. And there's issues and problems that I have to deal with in this world. És vannak ügyek, problémák, amiket meg kell oldani a világban. But at the deepest level, I always have Radhesham. De a legmélyebb szinten ott van Rádésyám. And therefore, ultimately, in the ultimate sense, nothing else matters. Tehát végső soron igazán semmi más nem számít. And that gives so much strength. És ez adja nagy erőt. Because you can start looking at all of the problems in the world and go crazy. Hát, hogyha elmerülünk abban, hogy mennyi probléma van a világban, abba bele lehet bolondulni. And get very depressed. És nagyon depressziós And I know people who do that. És hát vannak, akik ezt csinálják. People who get into conspiracy theories, I'm sure you all know someone. Biztos ismertek olyat, aki az ilyen összeesküvés elméletekben hisz. Hopefully no one here. Remélem olyan nincs itt. But it's so like, you start getting into conspiracy theories and everything becomes a conspiracy. De ugye felszállunk erre a vonatra, összeesküvés vonatra, akkor mindenből összeesküvés lesz. And in that way you can't trust anyone or anything. És akkor senkiben és semmiben nem tudsz megbízni. And then you turn to yourself and you can't even trust yourself. És hogyha magadban nézel, magadban se bízol. And that's it.
what's life? Akkor miről szól az élet? Anyway, so then Krishna, let us take deeper and deeper shelter of Krishna. Tehát Krishnánál kell egyre mélyebben menedéket vennünk. So the devotee knows nothing but Krishna. Tehát a baktának csak Krishna létezik. And even more mind-blowing when you reflect on it, Krishna says, and I know no one else but my devotee. És amitől még jobban ledöbbenhetünk, az, hogy Krishna se ismer senki más, csak a And you think, baktány. hey, hold on, that doesn't really make sense because, okay, I have a special bond with Krishna. I think just about him, but he can't say that he thinks just about me because there's more than me in terms of the devotees. De akkor várjunk csak, itten valami hiba van, mert rendben van, hogy én számomra csak Krishna létezik, de hogy Krishna számára csak én létezem. Because there's more than one devotee. Ugye hát csomó bakta van, Sounds like he's cheating a little bit. azért there. valamit itt egy kicsit valami kis suskus van a dologban. We'd all like it to be just me and Krishna. Nem hisszük el azt, hogy csak én meg We'd Krishna. like it. We'd like it if it was just me and Krishna. Szeretnénk azt, hogy csak én legyek Krishnával. We like the idea of exclusivity is attractive. Ez a kizárólagosság, ez egy vonzó gondolat, And actually that exclusivity attracts Krishna. és tulajdonképpen ez a kizárólagosság vonzza Krishnát. Krishna wants exclusive devotion. Krishna kizárólagos odaadást akar. No one else, nothing else. Senki más, semmi más. He wants that. Ő ezt akarja. So there's no demigods, És nem kell menni a félistenekhez. not even other incarnations, Még a többi inkarnációhoz se kell menni. not even Krishna in Mathura and Dwarka. Még csak a Mathura meg a Dvárakabeli Krishnához sem. Krishna in Vrindavan. Krishna Vrindavanban. That is a goal of a Gaudiya Vaishnava. Ez a Vaisnavának az élet célja. Yeah. What rasa? That will be revealed over time. Ugye ez a rasa. Rasa will be revealed over time. A rasa az majd idővel, mint jutalom jön. Ugye? But for followers of Chaitanya Mahaprabhu, Chaitanya Mahaprabhu követői Krishna in Vrindavan. a Krishnához jutnak Vrindavanba. Yeah. And so that exclusivity is attractive. Ez a kizárólagosság, ez vonzó, So sometimes a devotee also wants exclusive love from Krishna. és ugye van úgy, hogy a bakta szeretné, hogyha Krishna kizárólagosan őt szeretné. See, Krishna is special. Persze Krishna különleges, He has this very amazing ability to make everyone feel like you're the only one. neki ez a fantasztikus képessége van, hogy mindenkit úgy tudja éreztetni, hogy csak ő van. And in the spiritual world, it's described, Chakravarti Thakur describes that there's many, many dimensions. Ugye Vishwanath Chakravarti elmagyarázza, hogy a lelki világban sok-sok dimenzió van. And therefore, the smallness and the intimacy can be maintained. Ezért a kicsiséget és a meghittséget fent lehet tartani. Because ultimately, yes, the relationship with Krishna, the relationship with his associates, it's an intimate affair. Mert végső soron Krisnának a közeli társaival való kapcsolata az egy ilyen nagyon meghitt kapcsolat. The interactions are very sweet, Ezek az interakciók nagyon édesek, very subtle, nagyon finomak, very refined, rendkívül kifinomultak, very, very beautiful, és nagyon szépek, very heartfelt, és szívből jövőek, genuine and pure. igazi, tiszta érzések. And that's the kind of relationship that we have to enter into with Krishna. És ez az a viszony, kapcsolat, amiben Krishnával el kell jutnunk, vagy fel kell építenünk. So this inspires us. This pastime is so inspiring Ez a kedvtelés rendkívül lelkesítő. that let me enter into this kind of a relationship with Krishna. Hadd legyen az én kapcsolatom is ilyen Krishnával. So then Durvāsā Muni comes to the conclusion that even Krishna can't help me. Tehát Durvāsā Muni rájön, hogy még Krishna se tud neki segíteni. I've got to go to Ambarīṣa Maharaj. Muszáj Ambariṣa Maharajhoz menni. Krishna says, you go to Ambarīṣa, I can't help you.
Krishna azt mondja neki, hogy menjél Ambarīṣhoz, én nem tudok because segíteni. I'm subservient to my devotees. Mert én alá vagyok rendelve a baktáimnak. So then, of course, Durvāsā Muni goes to Ambarīṣa Maharaj Akkor Durvāsā Muni elmegy Ambarīṣa Maharajhoz, and he surrenders to Ambarīṣa. és meghódol neki. And Ambarīṣa Maharaj says, no, please, no need. Ambarīṣa Maharaj azt mondja, persze nem kell, hagyd ezt. Why are you bowing down to me? Miért borulsz le előttem? And what is there to forgive? És mit kell megbocsátanom? Forget the fact that you just tried to murder me. De ő el is felejti azt, hogy épp most akarták megölni. He just puts that aside. Ez nem fontos, ez nem törődik vele. He says there's no reason for you to... Nincs okod arra, hogy te most itt megalázd Me? magad. Who am I? Ki vagyok én? What am I? Mi vagyok én? You're such a great sage. Te jó nagy bölcs vagy. This is crazy. De ez furcsa, nem? If you think about it, this is crazy. Tehát ez egy őrület. From a materialistic point of view, this is crazy. Tehát egy materialista szempontból nézve, ez egy őrület. This person is a danger to humanity. Itt van egy személy, aki az egész emberiségnek a veszélyre van. This person, we say they should be locked up and they should throw away the key. Azt mondják, hogy egy ilyen személyt az legjobb lenne bezárni és eldobni a kulcsot. But Ambarīṣa Maharaj says, you're a great brahmana, you're a renunciate, you are worthy of worship. De Ambarīṣa Maharaj ennek ellenére azt mondja, hogy te egy nagy bölcs vagy, egy brahmana vagy, téged tisztelni kell. For Ambarīṣa Maharaj, the question of forgiveness doesn't even come up. Az Ambarīṣa Maharaj elméjében fel se jön az a kérdés, hogy itt most meg kell bocsátani. Because from his point of view, there's nothing to forgive. Mert az ő szempontjából nincs mit megbocsátani. Durvāsā Muni says to Ambarīṣa Maharaj that I never knew of your glories. Durvāsā Muni azt mondja Ambarīṣa Maharajról, hogy nem is tudtam a te dicsőségedről. Just see your greatness. Te nagyságodat nem láttam. I misjudged you. Félreértettel, rosszul értékeltelek. I tried to harm you. És megpróbáltam kárt tenni benne. I tried to see fault in you. Sorry? I tried to see faults in you. Igen, én próbáltam benned hibákat látni. But you've forgiven me. De megbocsátasz nekem. Despite all of my misdemeanors. Az összes rosszalkodásom ellenére. Another amazing aspect is that Durvāsā Muni was being chased for 1 year by the Sudarshan Chakra. Egy másik szempont, hogy egy éven át üldözte Durvāsā Munit a csakra. Because of course when you go up to the demigods, and Kailash, then time goes quicker. Ugye amikor a félisteneknél jársz a Kailash-hegyen, akkor az idő gyorsabban telik. Never mind Vaikuntha. Arról nem is beszél, hogy mi van a Vaikuntán. And all of that time, what was Ambarīṣa Maharaj doing? És ez alatt az idő alatt mit csinált Ambarīṣa Maharaj? Just waiting to feed Durvāsā Muni. Várt, hogy megetethesse Durvāsā Muni. He's been fasting already. Tehát már eleve böjtölt. But for a whole year he's waiting. I'm waiting so that he can come, so I can fulfill my promise of feeding him. Egy éven át csak arra várt, hogy beválthassa az ígéretét, hogy megetethesse Durvāsā Munit. He just took a sip of water. Csak egy kis szürcsölésnyi vizet fogyasztott. And then he fasts for a year. És akkor egy évig még böjtölt. Another year. Még egy évet. Yeah. And and then of course Durvāsā Muni comes, he sits him down, and Ambarīṣa Maharaj feeds him. És akkor persze Durvāsā Muni megjön, akkor Ambarīṣa Maharaj leülteti, megeteti. And all of his disciples. És persze nem csak őt, hanem az összes tanítványát. And this is the incredible character of Ambarīṣa Maharaj. Ez Ambarīṣa Maharajnak a hihetetlen jelleme. What an amazing personality. Milyen egy fantasztikus személyiség. And through all of this, Durvāsā Muni is greatly humbled. És ez alatt a folyamat alatt Durvāsā Muni alaposan alázatos lesz. If anyone doesn't have the book, ha valakinek nincs meg a könyve, then please do purchase it in the reception outside akkor after this vegyétek meg, class. ott van kapható
a recepción, egy óriási, csodálatos könyv. It is a beautiful book which describes this pastime. Gyönyörű könyv, ezt a kezdelést írja le. I read this when it came out. It came out in 2014. 2014-ben jött ki ez a könyv. And I cried. Elolvastam és sírtam multiple rajta. times. Multiple times. Többször is elolvastam. Really touches the heart. Nagyon-nagyon megérinti a szívet. Prabhu, you had a question. Van kérdés? I guess I was going to add something, but you said it also. Okay. And it was about Ambarīṣa's fasting. Yes, exactly. It's even like, and if you allow me, I just had a comment, but it's just like Sudarshan chased Durvāsā Muni. Yes. And it's almost as if Ambarīṣa is thinking, what are you doing? Like, why are you chasing my guest? You know? Right. And then he's waiting for him to come back. So Yes. it's just like you said, it's another layer of Ugye itt most a Prabhu egy olyan rétegét világítja meg, hogy amíg a Sudarshan Chakra Durvāsā Munit kergette, addig Ambarīṣa Mahārāj csak tűnődött, hogy mi történik itt? Hát miért nem jöhet a vendégem enni, miért üldözik őt? Ez még egy rétege a történetnek. The depth of character of these personalities is something else. Ugye ezeknek a személyeknek a jelleme egy más mélységű. So I wanted to just focus in on this quality of forgiveness a little. Egy kicsit szeretnék rávilágítani a megbocsátásra. Relevant in this world. És ami ebben a világban nagyon is egy fontos dolog. Who has been offended by someone else Ki az, in their akik lives? megsértettek már? You can be honest, it's okay. We won't go into details, don't worry. Nem kell a részleteket elmondani. You know, naming names and the scenario. And the Nem kellnek a nevek, nem kellnek, hogy mi történt. But yeah, I'm sure it's safe to say we've all been offended by someone in this world. De valamennyien már kaptunk sértést. Maybe we've had more than one experience. Lehet, hogy nem is csak egyszer. Question is, have we forgiven? A kérdés az, hogy meg tudtunk-e bocsátani. I remember Srila Bhakti Tirtha Maharaj would say that if we don't forgive, then it's like you're carrying a hot coal in your hand and you want it to throw it at the person, but in the process you get burnt. Bhakti Tirtha Swami mondta, hogy ha valakivel kapcsolatban haragot tartunk, az olyan, mint hogyha egy forró szenet, egy izzó szén lenne a kezünkben, amit rá akarunk dobni, de közben a kezünk elég. So I just want to focus in on this incredible quality of forgiving exhibited by Ambarīṣa. Szeretnék egy kicsit fókuszálni ennek a megbocsátásnak, vagy a megbocsátó hajlamnak a különleges tulajdonságára. So many of us have bad feelings towards others. Sokunknak van rossz érzése másokkal kapcsolatban. Many of us will be holding grudges. Sokunknak vannak sérelmei. Remembering the pain and difficulties caused upon us by others. Emlékezzetek csak azokra a fájdalmakra, meg nehézségekre, amit mások okoztak nektek. Many of us will be seeking revenge. És van köztünk, aki ezt meg akarja bosszulni. Looking for the time. És várja a megfelelő pillanatot. And question is, have we learned how to forgive? Megtanultuk. Az a kérdés, hogy megtanultuk-e, hogyan kell megbocsátani. Do we understand the freedom that comes from genuinely being able to forgive? Igazán megértjük-e azt, hogy milyen szabadságot nyerünk azáltal, hogyha megszabadulunk a sérelmünktől és megbocsátunk? Because these memories, these feelings, the intensity of it can hijack the consciousness. Mert ezek a negatív érzelmek, emlékek, ezek gyakorlatilag eltérítik a tudatot. Causes bitterness in the heart. A szívben keserűséget We termelnek. feel grudges towards others, the desire for revenge. Ugye a másokkal szembeni sérelmek dédelgetése, a bosszú fontolgatása. And as long as these things are there in the heart, it's very difficult to really become Krishna conscious.
És hogyha amíg ezek a dolgok ott vannak a szívben, nagyon nehéz Krishna tudatosnak lenni. Because Krishna consciousness means we have to fill our consciousness, our hearts and minds with Krishna. Mert ugye a Krishna tudat azt jelenti, hogy a tudatunk és a szívünk az teljesen Krishnával legyen tele. So the goal of life is not to remember all of the bad things that have happened to us. Tehát az élet célja nem az, hogy emlékezzünk és nyilvántartsuk mindazt a sok rossz dolgot, ami velünk And történt. the people who have perpetrated those things against us. És meg azokat a személyeket, akik ezeket elkövették ellenünk. The goal of life is to remember, to remind ourselves of all of the wonderful things that Krishna is doing for us constantly. Az élet célja az, hogy állandóan emlékezzünk arra, hogy Krishna milyen csodálatos dolgokat tesz, és milyen csodálatos dolgokat tett értünk. But we'll not be able to remember those wonderful things unless we let go of the negative things. De nem leszünk képesek arra, hogy erre emlékezzünk, hogyha nem engedjük el ezeket a negatív dolgokat. So what are the signs? This is a question for you all. What are the signs that you haven't forgiven? Mik azok a jelek, amik azt mutatják, hogy nem bocsátottál meg? It's a very, very important thing to understand. What are the symptoms of not having forgiven? Mik azok a tünetek, amik arra utalnak, hogy nem bocsátottál meg? Because from that we can ascertain whether forgiveness is something that we have to work on in our hearts and Mert minds. ezekből a tünetekből következtethetünk arra, hogy mi az, amin még dolgoznunk kell. Most people do. Do what? Most people do need to work on it. Igen. A legtöbb embernek kell dolgozni ezeken a sérelmeknek a So what are the kitisztításán. telltale signs that you need to work on forgiving? Tehát mik azok a sokat mondó jelek, amit azt mutatják, hogy meg kell bocsátanunk? Lamenting for the events of the past. Aha. Keseregni a múltbeli dolgokon. Yes. And they go over and over and over. Állandóan újra ismételgetni magunkban, lejátszani magunkban. Okay, what else? Yes. In cases of repeated exposure to such events, then less and less tolerance over time. We slide the skin. Ahogy ezek a dolgok ismétlődnek, egyre kevésbé vagyunk toleránsak. What else? Még mi? Our tone or our mood changes when we talk about those things. És hogyha ezekről a dolgokról beszélünk, akkor a hangulatunk megváltozik. Yeah. Predetermined mindset when again engaging with the person. Predetermined mindset and learning to the person. Most se értem, mondd magyarul. Egy előre elrendeltetett elmeállapot, amikor újra beszélünk azzal Yes. Aha, Yes. igen. Yes. You put that person in a particular box. This is the way they are. Predilection. Yeah. Yes. That's the word. Yes. Yes, Machi. Ugye a szívünkben szorítjuk ezt a sérelmet, hogy ott dédelgetjük, és ezért nem tudjuk kinyitni a szívünket Krisna felé, mert ott van egy ilyen nagy kő. Aha. Yeah, and we cherish this offense in our hearts. Like it's like a stone, and then we can't open our heart to Krishna, and because there is that stone in Igen. there. Magyarul? Nem. Ismételjük meg, igen. Tehát, hogy a szívünkben ott van ez a sérelem, és ezt így dédelgetjük, és ez olyan, mint egy kő, és emiatt nem tudjuk a szívünket kinyitni Krishna felé. Yeah. When you see the person, you don't want to see them. You feel negativity. Amikor látod azt a szemét, akkor nagyon negatív vagy, nem tetszik. When they're happy, then you're unhappy. Hogyha ők boldognak látod, akkor te boldogtalan vagy. And when they're unhappy, És hogyha őt látod boldogtalan, akkor then you örülsz. think you deserve it. Megérdemelted. You got your comeuppance. Ugye, rossz tett, meg elnyerte a büntetését. Machi? Nem tudjuk nyitni a szívünket, ehhez kapcsolatban, hogy Krisnát okoljuk. We are blaming Krishna. Yeah. Magyarul? Igen, tehát hogy nem tudjuk kinyitni a szívünket, és ezért Krisnát hibáztatjuk. Yeah. Yeah.
Anything else? Yes, Prabhu? We always feel like being victims. Victimized, yes. Magyarul? Ugye mindig mi úgy érezzük, hogy mi vagyunk az áldozat. The victim mentality. Igen, ez az áldozati mentalitás. Very, yeah, it's like quicksand. Ez olyan, mint a futóhomok. And it can be very enveloping. Very? It consumes an individual. Tehát így felemészti az illetőt. Yeah. So many different things. Yes, last. Igen, csak az jutott eszembe, hogy ezt a fájdalmat, vagy ezt a sérelmet, hogy nem tudjuk Krishna lótuszlába elé őszintén tenni. So we cannot put this grudge honestly to the lotus feet of Krishna. Because? Miért? We are attached. Megvan a szándék, de újra visszaköszön. Megvan a szándék, de... Aha. Megvan is, de elvárulás, de mindig, amikor jön egy újabb összerendeződés az időben, akkor mindig újra visszajön. So it keeps coming back. When there is a new situation, it keeps coming back. Yes. We end up in a prison. Végül is börtönbe kerülünk ezáltal. That prison is in our own minds. Ez a börtön a saját elménk. And we end up, just like Bhakti Tirtha Maharaj said, we end up burning ourselves. És ahogy Bhakti Tirtha Maharaj mondta, saját magunkat égetjük fel. So we have to learn from Ambarīṣa Maharaj. Akkor tanuljunk Ambarīṣa Maharajtól. And as we practice Krishna consciousness, it should become easier to forgive. És ahogyan gyakoroljuk a Krishna tudatot, úgy idővel könnyebb lesz megbocsátani. Because Krishna consciousness naturally leads to a change of vision. A Krishna tudat a látásmód változáshoz vezet. So this characteristic of forgiveness is very important in spiritual A megbocsátási képesség nagyon fontos. When Rupa Goswami talks about the symptoms of someone who has bhava, the preliminary stage of love of Godhead, Amikor Rupa Goswami beszél arról, hogy milyen a báva szint, ami a tiszta Isten szeretetnek az előszobája, he gives 9 symptoms of a bhava bhakta. egy báva baktára 9 tünetet sorol fel. Shantire vertikalatvam viraktirmana shunyata ashabanda smutkanta nama gane sadaruchi asaktis tadvasatis vasatistale and so on. The first quality, he says, is shantir. Az első tulajdonság azt mondja a shanti, Forgiveness. a megbocsátás. So the first quality of a bhava bhakta, Rupa Goswami says, it's funny, is forgiveness. Ez furcsa, de Rupa Goswami azt mondja, hogy a báva baktának az első tulajdonsága a megbocsátás. So what does this mean, forgiving? How do we forgive? Mit jelent a megbocsátás? Hogyan kell ezt And csinálni? how does spiritual life help us to forgive? És hogyan segíti a lelki élet a megbocsátást? Yeah, so how does it indicate an exalted state of mind? Sorry? How does it indicate an exalted Hogyan jelzi azt, hogy az elme egy magasabb szintre került? It's because as we practice spiritual life, our perspective, our vision of ourselves changes. Ahogy gyakoroljuk a lelki életet, a saját magunkról alkotott kép változik. We understand that I'm a spirit soul. Megértjük, hogy lélek vagyunk. 1/10,000th the tip of a hair. A méretünk az egy hajszál hegyének az 1/10 része. I'm so insignificant. Tehát jelentéktelenek vagyunk. And therefore, what kind of offense can be performed to me? És akkor egyáltalán hogyan lehet minket megsérteni? And then on top of that, I have karma. I've accrued karma. A másik pedig ráadásul, hogy van karmám, tehát összegyűjtött visszahatások vannak. And therefore, I'm not going to be upset with the messengers who have come to deliver me with what I deserve. Tehát nem kell kibukni azon a postáson, aki hozza a visszahatást. And therefore, when something happens to me,
Tehát, hogyha valami történik velem, akkor I'm not constantly thinking about other people who have done something bad to me. akkor nem fogok állandóan azon gondolkozni, hogy más emberek milyen rossz dolgokat csináltak velem, I'm realizing that this is something I need to go through. hanem megértem azt, hogy ez olyas valami, ami nekem át kell esnem. And I'm ultimately responsible for this. Mert és végső soron én vagyok felelős ezért. And as we think like that, the focus immediately comes away from the other person. Ha így gondolkozunk, akkor a fókusz rögtön átkerül a másik szeméről, And we become more introspective. és inkább magunkba nézünk. And a devotee is introspective. És egy bakta az magába néző. This is up to us. Tehát rajtunk múlik. Next is other people. Más emberek. Our vision, our perspective of other people changes. Az a mód, ahogyan más embereket látunk, az is megváltozik. So not just our vision of ourselves, but our vision of others. Tehát nem csak a saját magunkról alkotott kép változik, hanem másokról alkotott kép is. Other people are eternal souls also. A más ember az is örök lélek. They have some conditioning, they have some faults. Nekik vannak feltételekhez kötöttségeik, vannak hibáik, But ultimately they are also pure, eternal souls. de végső soron ők is tiszta, örök lelkek. And therefore they say, I'm sure you've all heard, don't hate the diseased, hate the disease. Biztos ezt hallottátok már, hogy nem a beteg embert kell gyűlölni, hanem a betegséget. Or another one, hate the sin, not the sinner. Vagy mondják úgy is, hogy a bűnt gyűlöld, és nem a bűnös. So we need to reflect on other people. És akkor tehát másokon is kell gondolkoznunk. Then as we become more and more Krishna conscious, we become more and more in contact with Krishna. És ahogy haladunk a Krishna tudatban, úgy a kapcsolatba kerülünk Istennel, közvetlenebb kapcsolatba. Our consciousness and our response to situations changes because Krishna is more and more in our lives and hearts. Az egész a dolgokhoz és say again. Our response to external stimuli changes because Krishna is more and more in our hearts. A külvilágból érkező ingerekre adott válaszaink megváltoznak, mert egyre inkább Krishna kerül a középpontba. So everything is happening under Krishna's direction. Tehát minden Krishna irányítása alatt történik. The more Krishna conscious we become, the more we accept that not a blade of grass moves without Krishna's. Minél Krishna tudatosabbak vagyunk, annál jobban elfogadjuk azt a tényt, hogy egy hajszál sem görbülhet meg Krishna akarata nélkül. And he's the ultimate controller and he's our ultimate friend. Hogy ő a végső irányító és a végső barát. Therefore, if Krishna is allowing this to happen, then I need this. Tehát, hogyha ebből az következik, hogyha Krishna Isten megengedte, hogy ez megtörténjen, akkor erre szükségem volt. And therefore, how do I use this situation to come closer to him? Ergo fel kell használni a helyzetet arra, hogy közelebb kerüljünk hozzá. Why should I become bitter towards someone? Miért kellene nekünk keserűségeket táplálni másokkal This szemben? person is just a messenger. Actually, there's a message from Krishna coming to me. Ő csak egy postás, és az üzenet pedig Krishnától jön. And finally, a devotee has a deeper perspective on life. És egy baktának mélyebb látásmódja van az élettel kapcsolatban. A devotee has a broader perspective on life. A broader perspective. Tehát egy bakta szélesebb értelemben fogja fel az életet. Because a devotee sees the bigger picture. Mert a bakta a nagyobb képet látja. A devotee has a bigger goal. Egy baktának nagyobb célja van. A devotee has a bigger purpose in life. Egy baktának nagyobb célja van az életben. And therefore they see the bigger reason of everything that happens. Tehát mindennel kapcsolatban, ami történik, neki egy szélesebb látásmódja van. We're here because we want to develop love for Krishna. Azért vagyunk itt, mert fejleszteni akarjuk Krishna iránti szeretetünket. We want to go back to Godhead at the end of this life. Ennek az életnek a végén vissza akarunk menni a Istenhez. And therefore when the mind is consumed by this bigger vision,
amikor az elmét lefoglalja ez a nagy, szélesebb látókör, and the small insults and the incidents and the situations that take place in this world, they don't matter so akkor much. ezek a kis apróbb események, kis sérelmek, kis incidensek, ezek már nem számítanak. They don't affect us so much. Nem érintenek úgy meg minket. Here today, gone tomorrow. Sorry? Here today, gone tomorrow. The problems. A problémák jönnek, mennek, jönnek, ma jönnek, holnap elmennek. I've got bigger fish to fry. nagyobb halra horgászom. Okay, not the best example, I'm sorry. But it's Ez just még a nem a phrase. legjobb példa. Bigger eggplants to fry. Okay, good. Nagyobb padizsánra. So then we can see how is it that Ambarīṣa Maharaj has the vision that he does. Innen láthatjuk, hogy hogyan tett szert Ambarīṣa Maharaj erre a látásmódra. So, 10 minutes ago it seemed like Ambarīṣa Maharaj, that's impossible to behave like he did. Tehát 10 perc ezelőtt azt gondoltuk, hogy lehetetlen úgy viselkedni, ahogyan Ambarīṣa Maharaj viselkedett. But because he had this deep vision, de mint hogy ez a nagyon mély meglátása van, vagy megértése van, even though Durvāsā Muni insulted him, annak ellenőre, hogy Durvāsā Muni megsértette he őt, disrespected him, tiszteletlenül bánt vele, offended him, megsértette, even tried to kill him, még megölni is megpróbálta, Ambarīṣa was ready to forgive him. de Ambarīṣa Maharaj kész volt arra, hogy megbocsásson. That is a Vaishnava. Ilyen egy Vaishnava. Yeah. I'm going to talk about one more thing in relation to this. Még egy dologról szeretnék beszélni ezzel kapcsolatban. There was a concentration camp, Volt egy koncentrációs tábor North Germany, Észak-Németországban, Second World War. második világháború alatt. It was called Ravensbrück. Ravensbrücknek hívták. Yeah, this was only for women and children. Ez csak nők és gyerekek számára volt. During the period of the Second World War, 100,000 women and children were killed in this concentration camp. Ebben a koncentrációs táborban 100 000 nőt és gyermeket gyilkoltak meg. They were made to work hard and then they were killed. Keményen dolgoztatták őket és megölték őket. Yeah, and they were given practically nothing. És szinte semmit nem kaptak. So this is amazing what happens here. Itt valami döbbenetes történt. During in this concentration camp, ebben a koncentrációs táborban, at one point there was some terrible atrocities that took place. Persze szörnyűséges atrocitások történtek. And then the officers came in. És a tisztek, what officers? The officers. The officers, you know. Tehát a katonatisztek. Yeah. They came in and they saw there was a sea of dead bodies. És látták, hogy egy tengernyi hulla van ott. And next to one of those dead bodies, és a hullák mellett there was a piece of paper. Volt egy kis papír. And they opened the piece of paper and it was a prayer to God. És a kis papíron egy imádság volt. From one of the ladies. Amit az egyik hölgy írt. And this was her deep, heartfelt prayer to God. És ez az ő szívből jövő Istennek szóló imája volt. Just remember that this was a prayer of someone who had been brutally tortured. Ne felejtsük el, hogy ez olyan valaki írta, akit brutálisan megkínoztak. Made to work very hard. Akit keményen dolgoztattak. And then killed by the Nazis. És a végén a nácik megöltek. Yeah, so this is a prayer that she wrote on a piece of paper. És ez egy ima, amit ő írt egy darab papírra. Matepru, nice and loud. Uram, ne csak a jó akaratú emberekre emlékezzél, hanem a gonoszakra is. De ne csak azokra a szenvedésekre emlékezzél, amelyek nekünk okoztak. Emlékezzél azokra a gyümölcsökre, amelyeket nyertünk a szenvedések által, a bajtársiasságra, a hűségünkre, a lázatunkra, a bátorságra, a nagy lelkűségre, a nagy szívre, amit mindenből nyertünk. És amikor eléd járulnak, hogy ítélkezzél rajtuk, a mi gyümölcseit legyenek az ő bocsánatunk. Amen. So it's powerful. Nagyon erős. And this is sometimes when we read the examples in the Bhāgavatam and other scriptures, it can seem distant. Néha azt úgy érezzük, hogy amit a Bhāgavatamban olvasunk, hogy ezek olyan nagyon távol állnak tőlünk. Another world, another time.
más világ, más idő, just another conception of life. más életfelfogás. But sometimes when we read these kind of examples, which are in recent history, De amikor ezeket olvassuk, ami ugye nem régen történt történelem, it hits home in a different way. az egy... Sorry? It hits home, touches us, touches Igen, our heart. megérinti az embert. Igen. How ordinary individuals can also display such deep levels of consciousness. Hogy egyszerű emberek is milyen mély megértést tudnak tanúsítani, vagy milyen komoly tudatosságuk van. Such forgiveness. Ez a megbocsátás. So this is Vaishnav. Ilyen egy Vaishnava. This is forgiveness. Ez a megbocsátás. And this is something that Ambarīṣa Maharaj teaches us. Ez az, amire tanít minket Ambarīṣa Maharaj. And because of this, Durvāsā Muni was dragged out of a very difficult situation. És ennek révén a Durvāsā Muni kikerült a slamasztikából. So these kind of amazing qualities and inspirations we learn from the Bhagavatam. Ilyen nagyon mély tanításokat kaphatunk a Bhagavatamtól. I'm not going to go through this slide because we are running out of time. Most már kifutottunk az időből, tehát nem megyek keresztül ezen a dián. But it reminds us of just some of the qualities of great Rajarishis like Ambarīṣa Ezek a Maharaj. nagy szent királyoknak a tulajdonságait sorolja fel. How they functioned in this world. Hogy ők hogy működnek ebben a világban. We will continue next week. Jövő héten folytatjuk. Same time, same place. Ugyanitt, ugyanakkor. And we're going to be discussing the Surya Vamsha. És a Surya Vamsáról lesz szó. And some of the great, wonderful, amazing, inspiring personalities that appear in that lineage. És ezekről egészen különleges, kiemelkedő személyiségekről fogunk hallani. I'd like to thank you all for your kind attention, for coming in Köszönöm a person. figyelmet, For coming in person today. hogy személyesen itt voltatok. Please do read these chapters. Tessék elolvasni ezeket a fejezeteket. They're beautiful, they're wonderful. Csodálatosak, very inspiring. szépek, nagyon lelkesítőek. And Prabhupada's purports even better. És Prabhupádnak a magyarázatai még jobbak. Like I always say, these classes are no replacement for those. Sorry, what? Ja, Like igen, tehát ezek a szemináriumok nem az olvasás helyett vannak. Just an inspiration for those. Ez inkább lelkesítés. Thank you so much. Köszönöm szépen. Granth Śrīmad-Bhāgavatam ki. Jai! Srila Prabhupada ki. Jai! Shri Siddhanta Vijay Gauranga ki. Jai! Tribhuvana Sundar Shri Radha Shyam Sundar ki. Jai! Nittai Gaur Premanandi. Hari Bol! Jai! Gaura Bhakta Brinda ki. Jai.